Sziasztok! Ez itt a Retro Web Rádió, és benne pedig a Kutyán innen, Kutyán túl című műsor Pankával, Borcsival és Wolffal, aki a technikai segítségünk mellett mindig belekotyogol valamit a műsorba is, tehát most már ő is műsorvezető, 10 teletbeli műsorvezető. Őt látjátok a webkamerán, ahogy látom. Így van. Nagyon jó pólóban van, igaz, hogy a fele nem látszik. Family Guy. A majmot is mutasd meg, drágám. Igen, az ott még a pólóban, a gonosz majom. Dombolnyomott pólóban van Gábor, igen. Na, hát ma is érdekes témákat hoztunk nektek, de előtte akkor egy picit pár szót magunkról, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, hogy kutyázunk, miért kutyázunk, minek vagyunk itt egyáltalán a stúdióban. Hát aki folyamatos hallgatója a műsornak már biztosan unja. Szia Lívia! Azért elmondom, én Nemes Nagy Panka vagyok, a Szegedi Kutyaklub iskolavezetője. Suliról annyit, hogy tükörmódszer alapján dolgozunk, országszerte már csomó olyan tüköriskola van, és a szellemiség az, hogy engedjük el a kutyákat pórázról, és úgy próbáljunk velük dolgozni, sőt úgy tanuljunk meg velük dolgozni, hogy ne legyen szükségünk pórázra, nem elég legyen a személyes tekintélyünk. Nem falka vezéreket képzünk, tehát ez nem ilyen vezérképző iskola, hanem szeretnénk magunkat jól érezni a kutyánkkal úgy, hogy ők kézben tartottak és normálisan társadalomba illeszthetők legyenek. Hú, de szépen mondtam! Annyira jó volt ez a mondat. Azért fontos egyébként egy picit elmondani magunkról ezt, mert most már készül ugye az archívum, és eddig mi 2 töltöttem föl a YouTube-ra, a második és az 5. adás van meg. Az egyik a zenével, a másik zene nélkül, mert ez a mocsokláda letiltja, képzeljétek a zenéket, és ezúton is elnézést kérek apukámtól, ő Németországban nem tudja visszahallgatni azt az adást, amiben benne vannak a zenék, mert Németországban azt letiltja. Szóval majd apa kedvéért kiveszem a zenéket is, és feltöltöm úgy is. Tehát egyelőre 2 adást hallgathatunk vissza, de készül az összes többi is. Most is ugye vesszük föl. Vesszük nagyon vesszük fölfelé, és akkor, tehát ezért érdemes. Én folyamatosan hívogatom meg azokat az ismerőseimet, akik miatt jött az ötlet, hogy indítsuk el a műsort, mert nagyon nagy segítséget tudnánk nyújtani nekik. Remélem, hogy majd az archívumból ezúton is visszahallgatják őket. Még arról beszéljünk, hogy hova hívogatod meg, mert nem a műsorban, hanem a Facebookos csoportunkba hívogatom meg az embereket, ugyanis a Facebookon létrehoztunk egy csoportot, az RVR _ Kutyán innen, Kutyán túl címmel, ahova szeretettel várjuk a csatlakozni vágyókat. Mi hozzáadtunk pár embert, de nyugodtan hozzáadhatok bárkit, akiről úgy gondoljátok, hogy érdeklődne a műsor iránt. Reméljük, hogy távozni a csoportból nem sokan szeretnétek, jelenleg 215-en vagyunk. Rendben, csak így tovább. Csak így tovább. Jól van, hát akkor szerintem csapjunk is bele a kellős közepébe. Ja, még annyit szeretnék elmondani, hogy műsorvezető társam Borcsi, 2 boldog kutyának a gazdája, és nem, mert az egyik az a Gábori. Így van, így van. És ő nem boldog? Se a kutya, se a gazda. És egy aktívan kutyáztok, és velünk vagytok a suliba mindig. A igen, most aktivisták vagyunk. Nem múlhat el anélkül, hogy kint lennétek a 2 ördöggel, és, vagy az egyik ördög, meg a másik angyal, nem is tudom. Így van, és Sikó az angyal. Na, szóval akkor csapjunk bele, csak ugye arra is halljunk azért, hogy a te hangod az kiről szól, vagy kitől szól. Így van. Hát egyébként már kezdem azt gondolni, hogy nekünk már nagyobb szükségünk van a kutyasulira, tehát arra az egész légkörre, hangulatra, meg nekünk is az energialevezetésre, mint a kutyáknak, bár azért ők is nagyon jól érzik magukat. Tudod, a kutyák már mi van, meg egy kutya, menjünk! Hát mondjuk Rikót még mindig nehéz egyébként belevarázsolni az autóba, tehát ez nagyon nem megy. Mostanában azért a tervekkel ellentétben nem sikerült azt úgy megoldani, hogy napközben többször is gyakoroljunk vele, mert nem vagyunk konkrétan otthon. És akkor hát a kicsike az nagyon... Meg kell mondjam, hogy eszembe jutottatok a hétvégén, vagyis ott a múlt héten, mert utaztam többször is így kocsival hosszabban, és hát kiderült, hogy annyira nem tudok a hátsó ülésen utazni. Ugyanis borzasztóan rosszul voltam, egészen addig, amíg nem ültem át az anyósülésre, és ugye akkor eszembe jutottak ezek az utazás közben rosszul levő hányókutyák, hogy azért nem csodálom, hogy nem akarják nap minden beválni, tehát rettenetes volt. Úgyhogy lehet, hogy még az is jobb, hogyha kap egy kis dédalont, vagy valami néhány inget csillapított, mert tényleg annyira szörnyűségesen rossz, hogy bármennyire jó a súlya, azt azért nehéz átlőni azt a 4 órás utazást így végighányva. Egyébként azért látjuk a különbséget, tehát elindulunk otthonról, akkor Rikó meglátja, hogy be kell szállni a kocsiba, ketté áll a fülem, megy, ránk se néz, csak ne kelljen a kocsiba beszállni.
Viszont a suli után sokkal vidámabban megy oda a kocsihoz. Tehát, hogy akkorra úgy van vele, hogy gyerünk, benne vagyunk ott a feladatba, pörgünk ezerrel, és simán oda jön, de azért ott is okosan kell csinálni. Tehát nem tudom, hogy azt Gábor figyelte, de hogy most legutóbb a suliba arra mentünk, kinyitottuk a hátulját, Rikó így meglátta a kocsit, szépen jó nagy körbe, elment egész a pályák mellé, ott szimatolgatott, érdekes módon, pedig nagyon jól tudta, hogy hova kéne jönni. Na, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy kutyákkal való játékkal gondoltuk, hogy ezzel kapcsolatban beszélgetünk most. Hogyan játszunk, miért fontos az, hogy játszunk a kutyáinkkal. És lehet hozzászólni a cseten. Így van, a chaten olyan hozzászólásokat szeretnénk várni, hogy ti hogyan játszotok a kutyáitokkal. Ez Gábor mindjárt be is írja a Facebookra, ha már be nem írta. Ugye? Igen. Igen. Köszi. Na tehát, kutyajáték. Játék. Igazából eléggé szeretem ezt a témát. A tanfolyamokon a suli nagyon sokszor előkerül, mert hogy a kutyás életünknek az egyik alappillére az, hogy játszunk a kutyával. És én meglepődő szoktam tapasztalni, hogy a játék hallatán a gazdák legtöbbször arra gondolnak, hogy ilyen labdadobálgatásról van szó, tehát hogy én állok passzívan egy oszlopként, és dobom a labdát, a kutya visszahozza, megint eldobom, megint visszahozza, marha uncsi, egy idő után a kutyának is elég uncsi. Persze tisztelet azon a kivétel kutyáknak, akinek labda van az agyán, és az agya helyén, és ez a labda, mert ők nem unják meg annyira. Igen. Tehát tulajdonképpen ez a játék, ez egy elég egysíkú valami. És azt azért úgy el tudom képzelni, hogy mondjuk az én kutyáim nem labdásak, meg ők így nem labdáznak. De hogy egy idő után az ember az úgy van vele, hogy oké, megint labdázunk, tök jó, tehát gazdaként ez mondjuk nem egy nagy valami, bár az is igaz, hogy viszonylag kis energiabefektetéssel lehet a kutyát lemozgatni, legalább valamennyire fizikailag. Amikor a tanfolyamon sorra kerül az, hogy na, akkor játszunk a kutyával, hát akkor azt szokott lenni rendszerint, hogy ugye általában a sulin azt várjuk el, hogy a játék a kutyával az úgy nézzen ki, hogy a gazdi meg a kutya játszik együtt. Nem labdával, nem rongyal, nem bottal, semmivel, hanem ők ketten együtt. Ennek megvan az oka, erről majd mindjárt beszélünk. De mindig azt szokott lenni ilyenkor a sulin, ugye az alapfokú tanfolyamon, mondjuk a második-harmadik foglalkozáson már előkerül, hogy játszunk, hogy mindenki fülét, farkát behúz vala, gazdik leginkább, az én kutyám nem játszik velem, persze a kutyám, mindig ez a felkeltés, és akkor vagy az van, hogy óvatosan megfogja a kutyának a nyakkörvét alul, hogy legalább nem egy már hülyedőg maradj itt mellettem, jobb esetben kaját nömnek a szájába, és aktívan simogatják a kutyát, hogy akkor nem tűnik fel, hogy nem játszunk, tehát százszornak is egy a végén nem nagyon tudunk játszani a kutyánkkal. Ez azért nagyon szomorú, mert hogy várom innen a kutyámtól, hogy készüljünk együtt mondjuk egy vizsgára, hogy az alapfokú tanfolyam is erről szól részben. Tehát, hogy kezdjünk el együtt dolgozni, akkor, amikor nem tudom a játékba bevonni a kutyámat. Tehát annyira nagy az ellentmondás, hogy elvárok a kutyától egy koncentrált figyelmet, egy tanulást, mondjuk egy olyan magas inger környezetben, ott van másik 10 kutya, hatalmas nagy tér, és lehet játszani, és mégis elvárom, hogy oda jöjjön, meg üljön, feküdjön. Miért mosolyogsz ennyire? Azért, mert felmerült bennem egy kérdés, hogy oké, hogy ez így megvan, hogy játszunk a kutyával, de mi van akkor, hogyha én ott ugrálok, meg dobogok, meg pattogok össze-vissza, meg hülyét csinálok teljesen magamból. Most az tök mindegy, hogy az egész csoport előtt vagy otthon a kertbe, de a kutyám meg ül velem szembe, és így néz. Igen, hát ez marha kellemetlen. A csoportban persze még inkább, mert amikor az ember pattog, meg szuszog, meg mindent csinálja, és bedobja magát, hogy vegyél már észre, és játszunk. És akkor a kutya tényleg ez de hülye vagy már. Igen, ez nagyon kellemetlen, de hát ennek oka van. Tehát ennek azért elég komoly oka van. Az egyik ok ugye az lehet, és akkor most egy picit ugye komolyra is fordítjuk a szót, hogy a kutya azt mondja, hogy na nehogy már te kezdeményezed a játékot. Ez ugye tulajdonképpen a két falkatag, és most ezt egy kicsit úgy vonatkoztassunk el attól, hogy ez egy kicsit itt torz. Tehát mondjuk a kettőnk viszonyába is, nem mindegy, mert a kutya meg az én viszonyomban, hogy ki kezdeményezi a játékot. Ha én kezdeményezem, hát én vagyok a gazda, de a kutya azt mondja, hogy én mögötte állok abba a bizonyos sorba, akkor azt mondja, hogy ne szórakozzam velem, ne kezdeményezzél a játékot. Tehát lehet egyszer ez az oka. Az, hogy a kutya azt mondja, hogy majd játszunk akkor, amikor én akarom, te most lazítsál. Lehet olyan oka, hogy
mondjuk érzékeny a kutya erre, tehát nem tudja, hogy miért ugrálok, mint a gumilabda, és egyszerűen sok neki. Tehát, hogy meg van rémülve tőle, vagy túlterhelem ezzel, előfordulhat egy érzékeny kutyánál. Természetesen lehet az, hogy azt mondja, hogy te nem vagy elég izgalmas, inkább, amint hogy én, mint gazda nem vagyok elég izgalmas, inkább csinálok valami mást, te pattogjál ott nyugodtan el, vagy én is el leszek mással. Hát ugye ez is oka lehet annak, hogy nem tudom elvinni játszani a kutyámat. Legtöbbször valahol az összesnek az egyvelege szokott egy kicsit lenni. Tehát, hogy egy kicsit úgy nem is érti, hogy miről van szó, egy kicsit ez a jó van, én nem akarok veled játszani, tehát úgy minden együtt. Mint mindennél itt is fontosnak tartom, hogy kiderüljön, hogy mi az oka. Tehát akkor, ha mondjuk úgy próbálok játszani a kutyával, egy érzékeny kutyával, hogy rá vagyok hajolva, és testjelekkel mondjuk én fenyegető vagyok, és úgy próbálok izgalmas lenni, hogy közben a kutyát szétterhelem, akkor ha ezt kiveszem belőle, és másmilyen módon kezdek el próbálkozok játszani, akkor valószínűleg egy idő után játékra tudom vinni a kutyámat. Mi most járunk egy képzésre, a sulinak majdnem az összes oktatója, és pontosan ilyen dolgokat tanulunk, hogy hogyan lehet akár egy érzékenyebb kutyával is elkezdeni úgy játszani, hogy mindig jobban bele lehessen vonzani a játékba, mert hát a játék az egyik kulcs a kutyákhoz, akár a saját kutyánkhoz, akár oktatóként nekünk azért fontos, hogy minden kutyához olyan szinten közel tudjunk kerülni, hogy egy picit meglássuk a belsejét. És nagyon érdekes, ahogy egészen félős kutyáknak is megvan a technika ahhoz, hogy egy picit kibontogassuk, és akár játékig el tudjunk vele jutni. Most eszembe jutott egy olyan szituáció, mert ugye az fontos eleme volt a viszonyrendezéses témánknál, hogy ugye én kezdem az akciókat, én kezdem a játékot, én fejezem be. És tehát ezt akkor ugyanúgy össze lehet vonni azzal, hogy mondjuk ő hozza a labdáját, hogy gyere játszunk, mint az, hogy ő tappancsol nekem, és próbál úgy megugrasztani, hogy akkor arra is úgy kellene reagálni, hogy akkor jó, most pihenjél 10 másodpercig, aztán utána majd én dobbantok neked, és te szaladhatsz. Nagyon-nagyon nehéz kibírni, de igen. Igen, hát olyan édesek. Igen, nagyon cuki. Igen. De bocs, de most sokat fogok erről a képzésről beszélni, mert nagyon friss az élmény, hogy tegnap jöttünk haza. Nézegettünk egy csomó videót, és ott például volt egy ilyen, az egyik kutya hívta játékra a másikat, egyébként ugyanezzel a lemancsolós témával, és akkor a másik ránézett, na jó, ne szórakozza, hogy én veled fogok játszani, hát egy domináns kutya volt, és mondta, hogy nem, ezt nem. Tehát ez a kutyák közötti kommunikációban is ugyanígy megvan, és mivel ugye minden kommunikációt mi a kutyáktól vettünk át, és úgy próbálunk az ő nyelvükön beszélgetni, alapvetően igen. Tehát ezt, hogy akár a labdát hozza a kutya, vagy bármilyen játékot, akár kezdeményez saját maga testjelekkel egy játékot, akkor vagyok tudatos gazda, hogyha azt mondom, hogy na most nem veszek tudomásul, nyilván nem kell elküldeni, nem kell megbüntetni érte, kipróbálja, tehát ugye azért a kutyáknak van az a stílusú kutya vagy típusú, ez a marokba szorított víz, amelyik mindig kifolyik, aki mindig megtalálja a réseket, és hát ebből következően mindig keresgéli is ezeket a réseket, hogy hol találja meg a gazdának a gyengeségeit. Hát ez az egyik ilyen próbálkozási pont lehet. Hát egyszerűen simán úgy tesz, mintha nem vettük volna észre, elfordulunk tőle, jóban mozicsán, hát nehéz kívülni. Tehát azért azt nem mondom, hogy az emberben nem az, hogy de jó lenne egyet játszani, és természetesen ez nagyon fontos hozzátenni, hogy abban az esetben, amikor az embernek már nincsen viszony problémája a kutyával, tehát bárhonnan be tudom hívni, jól tudom oldani, jól tudom gátolni, tulajdonképpen nincsen megkérdőjelezés a kutyába, ott nyugodtan bele lehet menni a játékba. Tehát én például a pisztoly kutyámmal, ha véletlenül, mondjuk szegény soha szinte nem hív engem játszani, de mondjuk előfordul néha-néha, én mindig belemegyek. Tehát az ő önbizalmának például nagyon kell az, hogy én ott is ne mindig korlátozzam, mert van neki elég sok gátlás az életében, hogy ez elő tudja segíteni azt, hogy egy picit felszabadultabban vagy oldottabban érezze magát, akár velem szemben is. Tehát én velem mondjuk mindig belemegyek. Tappancsol azért sokkal kevésbé, bár mondjuk a játéknál igen, de tehát azért arra figyelni kell, hogy ez a viszonyt mind a két irányba hangolja. És de ez inkább már oktatói történet szerintem, tehát azért a gazdik nem valószínű, hogy azt fogják mondani, hogy egy kicsit lazítani kell a viszonyonkor, hát ugye inkább általában arról van szó, hogy inkább... Pont, hogy túlságosan laza és rendbe kéne tenni, igen. Ti játszotok a kutyáitokkal, azért ezt még beszéljük. Őszintén szólva nekem is furcsa volt, sőt, inkább az volt a furcsa, hogy
Mi otthon Sierrával nagyon sokat játszunk, főleg eszköz nélkül. Tehát az simán megy, hogy így elkezdjük gyurkálni, meg harabdál ő is, meg mit tudom én, tehát hogy igazából nem egy gyúrás, meg egy masszírozás az egész, hanem az, hogy ottan úgy ugrálunk, meg morgunk, meg mit tudom én. Tehát ez így megvan, és amikor a sulin ott voltunk, hát lehet, hogy ott az emberek, meg a közeg, meg a sok kutya, meg a sok ember, lehet, hogy engem is egy picikét úgy visszafogott, meg őt is, de Marcsi kérdezte, ki szokott játszani a kutyával? Ezerrel föltettem a kezem, mi ezerrel játszunk, eszköz nélkül, fantasztikusak vagyunk. És akkor bemutatnátok? Persze. Kimentünk, gyere, indul. Sierra így nézett rám. Hát ott ugye csoport előtt, hát igen, most nem játszunk. Ennyi. Tehát így az kicsit gáz volt, és utána hát a tanfolyam közepetáján kezdtem azt észrevenni, hogy egy picikét úgy rámozdul az ilyen játékokra, de egész úgy a közepéig semmi, tehát semmi reakció nem volt. Igen, azért mondjuk egy csoport előtt azért hozzá kell, tehát meg kell ismerni egy kicsit a csoportot, ahhoz, hogy azt mondani, hogy most már tudok hülye lenni nyugodtan, és nem jelent gondot az, hogy mondjuk empergek a földön. Egyébként van, akinek egyáltalán nem jelent, bár inkább a középfokú tanfolyamon vannak már úgy gazdik, ott nem feltétlen. Igen, Gábornak nem jelent problémát. Nem jelent gondot. Majd akkor kipróbáljuk legközelebb a kölyöksulin, direkt figyelni fogok rá, hogy legyen egy játék, ahol megnézzük, hogy játszatok. Gábor most boldog. Most feladtuk neki a leckét, csöndben lesz egy darabig. Basszus. Tehát azért kell az, hogy a csoport előtt már, hogy annyira megismerjük egymást, hogy azt tudjuk mondani, hogy nyugodtan lehet hülyeskedni. Egyébként szerintem a kutyázásnak a fele az olyan, hogy az ember úgy meg kell, hogy szokja azt, hogy mindig hülyének néznek valamiért. Igen. Hát én számtalanszor megtapasztaltam a saját családomnál is, hogy az egyik döbbenetből a másikba esnek. Egyszer ugye a jól emlegetett Mickey egér hanga, hogy hívjuk a kutyát és magunkra hívjuk a figyelmét. Erre is megcsomoztam, megkaptam, hogy te nem vagy normális. A másik a legtiltásnak a hangja, szegény anyukám egyszer, hát azért a tappancsnál azt, hogy megéri a pénzét. Tehát őt azért kellett letiltani, és azért volt olyan, hogy otthon is belefutottak így az ilyen típusú hangomba, és szegény anyukám teljes lefagyott hangon mondta, kislányom, hát mintha te nem is nő lennél. Ne arra úgy anya, de most ebben az esetben nem nincs jelentősége. Úgyhogy tehát azért az biztos, hogy a másik a sétáltatási pórászfegyelem szokott legendásan olyan lenni, hogyha az ember elkezd ugye így sétálni, és állandóan fordulok, és megint fordulok, és igen, és akkor néznek az emberek, hogy hát ez süsükesejű, hogy ez most hova indult. De hát ez ilyen, tehát ezen át kell tudni lőni magunkat. Én emlékszem, amikor meglett Sierra, és a szomszédságunkban, ott a környezetünkben lakik több olyan kutyás is, akik ezt a tükörmódszert követik. Tehát igazából én egy nagyon jó közegbe kerültem kutyázás szempontjából. Igen, nagyon. És ahogy mentünk az első sétákra, hát hallottam, hogy tiltják le őket. Meg volt ilyen, hogy az egyik kutya valami rosszat csinálta, a tiltás ellenére megevett valamit, vagy tehát hogy valami extra történt, és láttam, hogy néz rá a gazdája, és egyszerűen így, tudod, ilyen űzte egy kicsit, hogy ott vegye észre magát, hogy az ott nagyon nem volt a helyén. És én néztem, hogy úristen. Tehát, hogy, kb. Tehát most ez komolyan ezt így kell csinálni, ez nem normális dolog. Aztán utána mondták is, hogy hát majd erre én is ráérzek, meg hát majd mi megtanuljuk a saját kommunikációnkat a kutyával. Hát egy darabig ez a morgás sem ment, meg nem is voltam szerintem én se határozott. De hát most már azért nincsenek ilyen gondok, tehát azért úgy oda morgok neki, hogy tehát abból nem gondolja azt, hogy most vicceltem. Még a nőkre is. Igen, rászoktam, és szegény kolléganőim. Hát volt ilyen, hogy valaki rosszul mondta a nevemet, és akkor elmorogtam magam. Igen, de ők tudják, hogy kutyázunk, meg tudják, hogy én tudják, nem vagyok normális ilyen szempontból. És most már engem se zavar ez a Mickey egér hang sem, meg semmi, de például amikor voltunk az egyik Korom Gábor előadáson, a Gábor tesójáikkal, akkor így az Ági megkérdezte, hogy miért nyávognak ennyire a kutyának? És mondtam, hogy hát mert hogy ez a Mickey egér hang, ez ehhez tartozik hozzá. Igen, tehát ez a nem normális dolog, ez úgy beletartozik szerintem. Igen, ezen át kell esni, hogy férfiak sokkal nehezebben szoktak. Igen, azt mondták a tanfolyamon is. Hogy mire ők elkezdenek Mickey egér hangon cincogni, viszont ha sikerül, akkor meg nagyon hatásos, mert ugye azért
az a mély férfi hangból, hogyha egy kicsit lágyítanak, az még meglepő, nagyon meglepő tud lenni a kutyáknak. És hát arra azt meg nem kell mondanom, hogy a rászólás azért egy férfi hangon az nagyon, nagyon durva tud lenni. Hozzáteszem, hogy Gábor nagyon szépen prezentálta a tanfolyamon a behívást, tehát olyan gyönyörűen elrikantotta magát, és úgy oda ment az összes kutya hozzám, ahogy az a nagykönyvben meg van írva. De én például sétán életemben nem hallottam még őt úgy hívni a kutyákat, hogy gyere, és akkor elkezdett nyávogni. Tehát inkább az a jó, gyere, és akkor kész. Ennyi. Nem. Jó van, hogy én még csak óvis vagyok. Tényleg, egyébként ez igaz. Igen. Igen. Jó van, egy pont oda. Ja tényleg, hát látszik is. Jó, játékra visszatérve még azt szeretném elmondani, hogy nem olyan régen tanultam, hallottam, egy szemináriumon jártunk, hogy a játékkal hogyan operál az egyik oktató egy másik tüköriskolán, és nagyon érdekes, én csomót gondolkoztam rajta, hogyha egyszer kölyökkutyám lesz újra, akkor ezt a típusú játékot be fogom építeni az életünkbe, ugyanis nagyon-nagyon sok mindennek lehet a játék az alapja. Akár a munkának is, mivel ugye arról van szó, hogy ha tudok játszani, és a játékban tudok érdekes lenni, és ezt a játékot, vagy a munkát belecsempészem egy picit a játékba, akkor a kutyának az egész egy ilyen nagy hip-happy úrá boldogság érzés lesz, maga a munka is, mert a munkában mindig benne van a játék is fordítva. Ugyanezen a szemináriumon, és majd mindjárt visszatérek, csak ezt el kell mondjam, mert nagyon megdöbbentem rajta, hogy a szemináriumon volt egy ilyen feladat, hogy menjenek egy pár kutyagazdi páros, és kezdjenek el játszani, és nem kell játszani tovább, csak 5 percig. Viszont ezt az 5 percet úgy játsszák végig a kutyával, hogy a kutya nem hagyja ott őket, nem kezd el szaglászni, nem csinál semmit, hanem folyamatosan játszanak. És 5 perc ez semmi. Megtűnik. Igen. Igen. Azt hiszem 2,5 vagy 3 perc volt a legtöbb, aki tudott játszani a kutyával, és igazából ebben az a nagyon meglepő, ez egyik az, hogy borzasztóan elfáradtak a gazdák. Tehát mindenki, ugye annyira nagy erőbedobás kellett az, hogy annyira intenzíven mozogjunk, hogy a kutyának a figyelme megmaradjon. A másik pedig az, hogy egy alapfokos vizsga is 2,5-3 perc. Tehát ahhoz, hogy én elvárom egy kezdő kutyától egy alapfokú tanfolyam végén, hogy mondjuk 3 percet aktívan tudjon rám figyelni. És ugyanakkor játékban nem tudom a kutyát bent tartani 3 percig. Tehát ez annyira érdekes azért, hogy ugye mi a munkaagyú gondolkodásunkkal teljesen arra vagyunk ráállva, hogy a kutyának dolgozni kell. Az, hogy a játékban hogyan dobjuk be magunkat, vagy hogyan legyünk annyira érdekesek, hogy ugyanezt az időt mondjuk játékkal ki tudjuk tölteni, ez erre nem is. Tehát én nekem ez egy annyira meglepő valami volt, hogy utána a sulin is kipróbáltuk, hát ugyanezzel az eredménnyel egyébként, hogy a sulin se, talán egy valaki volt, aki tudott 5 percig játszani a kutyával. Nagyon, nagyon nehéz, ezt érdemes otthon kipróbálni, de nem csalva, nem a szobába, hanem kint a téren, labda nélkül, minden nélkül, csak a kutya meg én, és úgy, hogy nem hagyott bennünket. Nagyon nehéz. Hát alapvetően azért a játék az feszültségoldásnak, tehát hogy nem csak a kapcsolatunknak az ápolására, meg a javítására szolgál, hanem ugye a feszültségoldásnak számtalan szó lehet azt látni, hogy amikor a kutya megcsinált valamit, vagy például most a hétvégén is volt egy ilyen, hogy az egyik oktató csak prezentálni akarta, hogy beszéltünk arról, hogy a mi kutyánk mennyire nagy színész is tud lenni, és mondta, hogy azért ne dőljünk be ennek a színészkedésnek, mert hogy ők nagyon gyorsan megtanulják egyúttal azt is, hogyha én durván rászólok, és ő ilyen szemekkel néz, akkor ez az elvárás, és akkor megszűnik az a haragos állapot, hanem akkor úgymond megkegyelmeztem neki. És ezt ő bemutatta a saját kutyáján, hogy na nézzük csak meg. És akkor tényleg ilyen rászólt, akkor Molly így összehúzta magát, és szépen így nézett, és akkor okos vagy, és abból lett gyorsan egy játék, hogy ugye kioldja meg minden, és hogy ez annyira jó, tehát ilyen feszültségoldás is, meg befejezése valaminek, tehát nagyon sok mindenről lehet használni. Igen, és ahhoz képest nagyon keveset használjuk, és a tanfolyam során egy csomószor van, hogy jó van, de ezt a játékot hagyjuk már. Tehát, hogy nem kelljen már játszani, tényleg ez a fudaciki, hagyjuk már abba. Na és hát a szemináriumnak a nagy tanulsága az volt számomra, hogy úgy építette fel ezeket a játékokat, hogy amikor játszunk, így csak ő meg én, akkor minden szabad. Ugye a falkában is úgy van, hogy a játék közben, amikor már benne vannak a játékban, akkor már nincsen alá-fölé rendeltségi viszony. Nyilván ez nem ennyire fekete meg fehér, de ott például az, hogy ki helyezi a másik fölé a fejét, vagy az egyik eldől és
mondjuk háton fekszik, tehát ezeknek nincsen domináló jelzésértéke, hanem akkor játék van. Az, hogy kikergeti a másikat, tehát simán lehet az, hogy a dominánsabb szalad előre, és a másik kergeti, és viszont, tehát hogy ennek így nincsen, ott akkor már felborulnak ezek a szabályok. Na és ebből következően ennél a típusú játéknál a kutyának mindent szabad. Tehát húzhatja a hajamat, ledönthet, húzhatja a ruhámat, mert ugye ott vagyok öltözve nyilván. Tehát abban nincsen semmiféle feszültség. És ebből következően a kutyában kialakul egy olyan érzés, hogy annyira tök jó együtt játszani, mert hogy nekem mindent szabad, és ezt a kiskortól megvan a kutyába beleépítve, akkor ebbe úgy bele is szocializálódik, benne van a mindennapokban az, hogy mi mennyire jót tudunk együtt játszani, és amit én majd ki szeretnék próbálni, hogy ugyanakkor ebbe a teljesen fesztelen állapotban mindig az én jogom azt mondani, hogy na vége van. Tehát belekerül egy gátlás. Ami ugye mindig a kiskutyák, ahogy nőnek föl és mondjuk kamaszodnak, a gátlást beletenni az életükbe, nem szabad megenni a kaját, most nem szabad idejönni, nem szabad elszaladni a labdáért, nem szabad ellopni a papucsot, számtalan olyan szituációban, ezt nem tudjuk beletenni. Mert egyszerűen a kutyának a mindennapjában nem nagyon kerül bele a gátlás először. És ebbe a játékba ugye mindig az van, hogy minél magasabb az ösztönhőmérséklete a kutyának, minél jobban pörög, annál nehezebb gátolni. És ha ezzel a típusú játékkal kezdem bevezetni az életébe a gátlást, akkor mindig már egy magas ösztönhőmérsékleten vagyunk, amikor egyszer csak azt mondom, hogy oké, ennyi volt a játék, befejeztük. Ez már egy gátlás a kutyának nyilván, de mivel először még kicsike, hát nem is nagyon fog tudni mást reagálni, vagy tehát kénytelen befejezni, mert egyszer nagyobb vagyok, főleg bármelyek kész. Igen. És a kutyának természetes lesz, nem várik büntetési jogátlás, hanem egyszerűen annyi, tudomásul veszik. Ennek vége. És én azt gondolom, hogy ez a későbben, hát a szemináriumnak a tanulsága vagy a jelentőség is ez volt, hogy egy idő után beleépül a kutyának a mindennapjaiba. Az oldott állapot is, meg ez a fesztelen játék, az, hogy mennyire jó a gazdival, meg az is, hogy van gátlás, de azt, hogy a gátlás az nem egyenlő a büntetéssel. És ezt egyébként nagyon sokszor a fejekbe érdemes tisztába tenni. Tehát a gazda sokszor nem tudja, hogy azt, hogy én valamiről legátolom a kutyát. Attól nem kell büntetni, és nem is kell büntetésnek kinéznie ahhoz, hogy gátolható legyen a kutya. Csak azt azért sokszor összekevergetjük egyébként, és nem tiszta az, amit csinálunk, és azért is a kutya sokszor nem is jól veszi. Hát ezért van az, hogy mit tudom én, valamit, hogyha megcsinált, tehát hogy mondjuk nem jöhet be, vagy valami is megcsinálta, kiment onnan, akkor utána, hogy megdicsérjük, az már ugye azért oldja egy picikét ezeket a dolgokat. Igen. Tehát ugye van egy letiltás, akkor utána azért, ha azt abba hagyja a kutya, azt is meg kell mondani neki, hogy most viszont jól csinálod, ügyes vagy. Igen, ez nagyon fontos. Kedvenc hallgatón kír, de valami köcsögről nem értettem pontosan, azt írja, hogy köcsögölős játék. Igen, ez Livi? Igen. Köszönöm szépen, Livi, nem véletlenül nem mondtam a nevét, de igen, a szemináriumon így hangzott el, hogy köcsögölős játék. Az melyik? Hát ez a típusú teljesen fesztelen játék, az ottani előadó köcsögös játéknak, egész pontosan. De hát azért így beszélgettük így az oktatókkal a sulin, hogy ennek valami szalonképesebb nevet kellene találni. Nyilvánvaló játék stílusra utal ez a megnevezés, hogy mindent szabad, tehát bármit megtehet a kutya. Hát én azt gondolom, hogy azért ennek majd találunk valami kicsit rádióban is be lehet rádió kompatibilisebb freestyle nevet, mert hogy azért az úgy jobb lesz emlegetni, de köszi Livi, hogy ez így belekerül. Nagyon-nagyon kedves tényleg. Szerintem akkor lazítsunk és zenéljünk. Zenéljünk egyet, mert utána lesz kérdésem. Na, és akkor eddig ugye a játékról beszélgettünk, hogy a kutyáinkkal való játék mennyire fontos és hogyan lehet ez. Most azért gondolom, hogy nagyon sokan elgondolkoznak ezen. Tehát jó, aki suliba jár, meg oktató, meg akármi, az nyilván ők tudják, hogy mi a dörgés, de olyan hallgatók, akik tartják a kutyát, és nem biztos, hogy olyan a viszony, meg olyan a kapcsolat, hogy egyáltalán hogyan kezdhetnek neki ennek a játéknak. Azon kívül, hogy elmennek a suliba is. Igen, elmennek a suliba, és akkor megbeszéljük. Így van, ennyi, menjünk tovább. Jó, azért ne zárjuk ezt le ennyire. Nem is nagyon beszéltünk az eszközzel játékról. Tehát ugye csak annyit mondtam, hogy a labdadobálgatás az nem annyi, hogy dobom a labdát, a kutya visszahozza. Aki még soha nem játszott, ott talán az a legkönnyebb úgy elkezdeni, hogy fogok egy ronlydarabkát, mármint, hogy nem egy kicsikét, hanem egy viszonylag nagyobbat darab. Mégis, ekkora? Anyuci kedvenc pólóját? Nem, igen, körülbelül mondjuk egy póló méretet, vagy egy kéztörlő között, vagy valami
kisebb-nagyobb rongyot, és azzal próbálok játszani. Tulajdonképpen ezek a játékok, hogyha most nagyon szakmai akarok lenni, akkor ezek zsákmányjátékok. És csak azért fontos tudni, mert ezt a rongyot úgy érdemes mozgatni, hogy a zsákmány mozog a kutya előtt. Tehát nagyon sokszor próbálkoznak gazdik úgy, hogy beleugrik a zsákmány a kutya szájába, mert ez ugye nem túl életszerű. Igen. Tehát ezt a rongyot nem a kutya szájába kell beledugni, hanem inkább mintha menekülne előle. És a kutyák mondjuk 80%-a, vagy 75, nem megyek lejjebb. Tehát a kutyák nagy többsége azért erre elindul, tehát erre érdeklődik, hogy ott valami mozog. Tehát akár azt is megcsinálhatjuk, hogy ezzel a kezünkbe ezt lóbálva elszaladunk a kutya előtt. És természetesen ez nagyon sok mindentől függ, hogy most a kutya erre mozdul, vagy nem mozdul, megfogja, vagy nem fogja meg. De azért jó esélyünk van rá, hogy mondjuk egy ilyen földön ugrabugráló rongydarabra a kutya oda fog menni, ha meg is szagolja, netán meg is fogja. Ha odáig eljutunk, és azért odáig el szoktak jutni a gazdik, hogy megfogja ezt a kutya és elkezdi húzogatni, az már nagyon jó. Tehát akkor már ugye van egy közös játék, igazából a kutya azt éli meg, hogy elkapta ezt a zsákmányt, és most azért harcol, vagy azzal küzd, és azt fogja levadászni. Sokszor látunk olyat, hogy a kutya befeszít, és húzza hátra, húzza. Ez is egy teljesen normális zsákmányviselkedés. Van olyan is, hogy fogja a szájába és rázza a fejét, ez a halálra rázás, hogy gyakorlatilag azzal eltöri a gerincét a zsákmánynak, és aztán ezt mindig elcipeli. Tehát ezeknek a játékoknak a legjobb, hogyha úgy ér véget, de hát ez se ennyire fekete meg fehér, úgyhogy ezt a legjobbat ezt azért ne vegyük ennyire betű szerint. Tehát lehet úgy vége, hogy a kutya megkapja a zsákmányt és megnyerte, hadd vigye, legyen tőle boldog. Természetesen ez azért nem azt jelenti, hogy szétrághatja a törölközőt és szépen lenyelheti, mert az hát inkább akkor legyen élménye. Tehát egyszer-kétszer adjuk neki oda, hogy vigye el, de... És aztán utána próbáljuk meg elterelni a figyelmét, elhívni, hogy hagyja ott, és aztán utána eltehetjük azt a zsákmányt. És néha befejezhetjük úgy is, hogy a kutya még pörög, jaj, de nagyon szeretném, és akkor elteszem. Ennek ugye az az értelme, hogy nekünk kell befejezni a játékot. Tehát ne az legyen, hogy unásig dobálgatom a labdát, unásig húzogatja a rongyot, hanem amikor őt azért ez még érdekli, akkor én egyszer csak azt mondom neki, hogy puff, most vége van, most már nem akarok tovább játszani. Akkor már hiába bögdös, hiába ugrál, hiába húzza, hiába rázza, onnantól kezdve azt befejeztük. Mert akkor a kutyában az érzés, mert egy az, hogy de tök jó volt, és de jó lenne folytatni. A másik pedig az, hogy hát igen, a főnök azt mondta, hogy már nem szabad játszanom tovább, és onnantól kezdve, tehát ezzel a pozíciópontunkat megszereztük és erősíthetjük a helyzetünket. Igen, az egyébként annyira fontos dolog, hogy például nálunk a Sierra az abszolút nem volt labdás. Tehát így eldobtuk a labdát, amíg mozgott utána szaladt, aztán utána így megszagolta, és így nézett ránk, hogy most mi van. Sőt, a másik része, hogy visszahozta, eldobtuk megint, és aztán utána nézett a labdának, meg ránk, hogy most tényleg hülye vagy, hogy most eldobálod, és én húzogassam vissza, tehát ez teljesen nem jött át neki. És akkor mondták, hogy tényleg ennyi, hogy ameddig érdekes neki, addig kell eldobni. És ez nálunk nagyon sokáig ilyen 1 és 2 eldobást jelentett csak. Tehát eldobtam, visszahoztam, eldobtam még egyszer, és aztán még csipogtattam egy csomószor, és elvittem. És igazából Rico labdásabb, és most így Sierrát is jobban kezdi érdekelni. Tehát így sikerül, de tényleg ez ilyen 1-2 dobálásnál nem volt több. Igen, egyébként pontosan azért, mert ez az állok és eldobom és hoz vissza játék van. Akinek labdás a kutyai, akár ilyen szinten, mint a Sierra, azt érdemes csinálni, hogy hát föl kell készülni, tehát ezt nem fáradtan ilyen kutya energialevezetésnek, hanem amikor a gazdi is úgy benne tud lenni a pörgésbe, azt érdemes csinálni, hogy akár hoznak 2 labdát is, viszont amikor eldobtam a kutyának a labdát, akkor harcolni érte. Tehát az legyen a kutyában, hogy nekem kell odaérni hamarabb, mert különben ellopom. Ja, tehát a gazdi is indul, akár nyilván úgy érdemes eldobni, hogy esetleg néha én érjek oda érte előbb, mert abban a pillanatban, amikor a kutyának nem csak az van, hogy vagy áll a gazdi, én eldobom, visszahozom, leteszem, megint eldobjam, megint visszahozom, tehát ez egy monoton valami. Viszont azt, hogyha küzdeni kell érte, hogyha szaladni kell, hogyha akár az van, ha én meg tudom szerezni a földről hamarabb, fölkapom a labdát, és én elfutok a labdával együtt, akkor nyilván a kutya jön utána, mert az így tök érdekes, aztán megint eldobom a labdát, megint egyszerre indulunk, nyilván a kutya oda fog érni hamarabb. Akkor akár előveszem a másik labdát, azt eldobom, akkor ő a másikat le fogja tenni, és azért megint indulhat a harc.
Tehát nem az van, hogy a kutya a labdával játszik, hanem a kutya a labdával meg velem játszik. És ebbe belefér az is, hogy mondjuk a kutya ért oda hamarabb, akkor hogyha én meg akarom szerezni, akkor fogja és elszalad vele, és Persze. én megszaladok utána. Te szaladsz utána, vagy fogod és eldobod a másik labdát. Aha. Tehát, hogy az nem szerencsés, hogyha elszalad vele a kutya, lefekszik, és onnantól kezdve kizárja a többi ingert, és kizár engem meg a másik labdát. De az, hogy néha ő mondjuk elszalad és odamész és elveszed tőle, hát nyilván azok a kutyák, akik bevédik azt a labdát, azoknál ez nem érdemes és nem célszerű. Mert sajnos azért az is előfordul, hogy tök jót játszunk egészen addig, amíg a kutya úgy nem dönt, hogy na jó, van, ezt a labdát már nem adom oda, és mondjuk elkezd morogni, akkor ugye nem érdemes azt ilyen mellérendelő bunyóba, hogy na gyere majd most ezt játsszuk le, hanem annak megvan a külön eszköze, azt külön kezeljük. Ilyenkor érdemes előbb vagy kajával leváltani, vagy másik labdát mutatni, és akkor arra leváltani ezt a... Ezt akartam kérdezni, jutalomfalatot ebbe mennyire vonjunk bele? Tulajdonképpen nem nagyon érdemes. Azért, mert ez egy teljesen önmegerősítő dolog. Azzal, hogy játszunk, azzal a kutyának már megvan a jutalom. Nem kell annyira egysíkúvá tenni az életünket, hogy a jutalom az csak a kaja, egyébként ez csak a mi fejünkben van így. Tehát a kutyának tökéletesen jutalom egy simogatás, ha olyan a viszony, de a játék, a labdázás az mindenképpen megerősítő, nincsen rá szükség. Inkább akkor szokott lenni egy kutya nagyon-nagyon ilyen labdaagyú, nagyon-nagyon labdás, akkor meg lehet próbálni azt, hogy úgy tudom elkérni tőle a kaját, hogy itt van egy másik vagy egy jutalomfalat. Ha még labdásabb, akkor nyilván a másik labdára fogja inkább odaadni. Nálunk egyébként a visszahozás, tehát most odáig eljutottunk, hogy a kutyák azok totál elszaladnak a labdáért, aztán fölkapja, elhozza egy méterre közelebb, és lerakja. És nem akar, tehát nem hozza vissza konkrétan. És ezt oly módon sikerült megoldanom, hogy amikor láttam, hogy fölvette, elindultam a másik irányba, hogy gyere hozzá, nagyon ügyes vagy, és akkor hozza, ugye nem rakja már, nem dobja el. Tehát, hogy így elkezdtem így ezt így bevezetni. Tehát ez úgy valamennyire működött. Igen, ez jó szokott lenni egyébként. Igen. Egyszer volt a sulin egy kutyát, abszolút nem tudtuk az energiaszintjét lecsökkenteni. Tehát olyan szinten pörgött, egy német vász volt, hogy valami írtózat volt, szikrázott a pálya tőle. Tehát élhetetlenül tele volt energiával, és akkor az egyik oktató kezdett el így játszani vele ezzel a két labdás eldobom, elszaladok érte, erre fussunk, arra fussunk. 10 perc múlva a kutya úgy kidőlt, tehát ebben ugye az a jó, hogy ebben van egy csomó interakció, ebben van beszélgetés. Tehát a kutyának gondolkozni is kell, igen. Nem csak rohangál, mert ugye a mozgási energiát jó elfárad, aztán egy picikét pihen és rögtön újra tölt. Ez olyan szinten lefárasztotta a kutyát, hogy figyelnie kellett azt, hogy a másik merre megy és hogy mi történik, hogy totál elfáradt, tehát még mondtak azt, hogy még az életében olyannak nem látta a kutyát, amilyen akkor volt. Úgyhogy ez akkor is nagyon jó, vagy arra is nagyon jó, aki úgy érzi, hogy nem tud a saját kutyája, mondjuk nem tud eljárni sportolni, de valamit kellene, és hát vélhetően azért sima csak dobálom a labdát, az már kevés, akkor azért ezt ki lehet próbálni, hogy elkezdek egy kicsit így ilyen zsákmányosan játszani a kutyával. Még egy olyan kérdés merült föl bennem, amit szinte hallok egyébként így háziasszonyoktól, hogy oké, hogy kezdjünk el játszani a kutyával, vegyünk elő egy rongyot, törölközött valamit, ami már nem annyira kell, és elkezdjük húzkodni, és akkor nem vonja ez maga után azt, hogy én majd kiterígetem a ruhákat szépen a kertbe, ahogy a szabad ég alatt száradjanak, és majd ő azokra is úgy fogja gondolni, hogy ez játék, és leszedegeti nekem hamarabb. Tehát, hogy ez a veszély megvan, vagy el tudja különíteni a kettőt, hogy az volt a játék, ez pedig egy olyan dolog, amihez nem nyúlhat. Én azt gondolom, hogy alapvetően el tudjuk különíteni, mert teljesen más a szituáció. Tehát az egyiket ugye én fogom, és én kezdek el vele játszani, és én mozgatom. Most lehet nyilván az is érdekes, amit a szél mozgat. Igen. Ameddig nem nagyon fúj a szél, addig száradhat meg a ruhát. Igen, nem. Hát az egyik az, hogy ha látom az élet, akkor érdemes letiltani. Tehát, hogyha egyszerre mondom a kutyának, hogy ezt nem akarom, hogy csinál még egyszer, akkor, és ezt jól csinálom, tehát nem csak megkérem, hanem letiltom, akkor jó esélyem van rá, hogy ezt a kutya meg fogja tenni. Nyilván azért itt ez mondjuk kölyök kutyáknál kicsit máshogy van. Tehát a kölyök kutyának a minden játék kategória. És a másik pedig az, hogy azért az a kutya, amelyik leszedi a szárítól a ruhákat, ott valószínűleg nem függ azzal össze, hogy én elkezdtem ilyen zsákmányosan játszani, vagy nem. Nem, az valami másnak a levezetése. Igen, valószínűleg annak a kutyának elég magas lehet a zsákmányszerző ösztöne egyébként is,
és tehát nem kell az neki, hogy megmutassam azt, hogy tök jó rongyozni, látod, és akkor onnantól kezdve a kiteregetett ruhával is jó, hanem akár ő magától is rájön. Viszont összességében azt gondolom, hogy pontosan azért, mert hogyha én elkezdek vele játszani, akkor van lehetőségem arra is, hogy leállítsam. Még lehet, hogy a kitelegetett ruhákat jobban meg tudom úgy óvni, hogyha elkezdem ezt a játékot, és beletesztek egy gátlást. Na most ezt viszont nem. Mert akkor ugye megint ott vagyunk, amiről az előbbi szó volt, hogy egy magasabb ösztönhőmérsékleten is le tudom állítani a kutyát a játékból. Ugyanez van akkor, amikor a szél kavarja a kiteregetett ruhákat, vagy nem kell, hogy nagyon kavarja, csak mondjuk egy picikét himbálózik, és akkor az már nagyon érdekes tud lenni, és abba az ösztönhőmérsékletbe is akkor ugyanúgy bele tudom tenni a gátlást. Mondjuk még erről a zsákmányossal akartam visszatérni, hogy aki azt gondolja, hogy nem labdás a kutyája, azért érdemes azt is kipróbálni, hogy valami olyan, most már lehet kapni olyan teniszlabdákat, ami madzag van, kötél van, valami hosszabb, tehát nem egy 10-20 centis, hanem valami hosszabb, ilyen tehát ilyen több méteres akár. Mi megcsináltunk egy gumicsirkét, úgyhogy a nyakára kötöttünk hosszú madzagot, és a kertbe ide-oda húzgáltuk. Hangsúlyos, hogy gumicsirke, igen. Nem olyan csipogós gumicsirke, úgy mentek rá, mint a kis cicák. Én olyan jókat röhögtem rajtuk, hogy a 3 méteres kötélen én húzkodtam a gumicsirkét, ezek rohantak, utána ugráltak, mint a bakkecskék, és nagyon imádtam őket rettentően. Hát ez már az őrzővédő foglalkozásnak a része, majd erről egy külön adásba fogunk beszélgetni, hogy mi is az őrzővédő, mert ez már gyakorlatilag a zsákmányfejlesztésnek a része, tehát az, hogy a zsákmányszerző ösztönét egy kicsit a kutyának elkezdjük felfelé tornázni, és ez egyébként tök jó, de tényleg majd külön beszélünk róla, de egyébként egy nagyon jó játék ez. Gábor, esetleg te hozzászólnál? Nem szólok. A csatán van kérdés, hogy mi van a nyakadban? Mármint itt nálam. Gábornak mi van a nyakában? Hát, Gábor, mi van a nyakadban? Én azt hittem, hogy ablakos talisznya. Abrakos tarisznya. Egyél, Gábor. Nagyon, várjál, de büdös. Nagyon ügyes volt. Tehát mit raktál bele előtte? Beszélgetünk erről egy kicsit? Beszélgessünk. Gábornak a nyakában a súlynak a jutalomfalat tartója van. Most biztosan nagyon jól látszik a... Nem is nagyon jól. Nem? Picit arra úgy, igen. Igen, most jól látszik. Ez egy jutalomfalat tartó. És Gáborék most tettek szert, nem is tudom, mikor a hétvégén vagy a múlt hétvégén. Igen. Na, most látszik jól, a súlynak a logójával ezek nem tartoznak hozzá. Tartó. Igen, rajta lóg egy klikker és egy kakizacsi tartó. És igen, a klikkernek a hangját is lehetett most hallani, most biztosan azok a kutyák, akik klikkeresek. Igen, fölkapták a fejüket biztos. És a gazdik még nagyon anyáznak. Ne szórakozz, vigyáljön a kutya! Ja, azt nem mondtuk, hogy a műsorhoz hozzatok jutalomfalat a kutyáknak. Na és akkor beszélgessünk már arról, hogy minek kell a jutalomfalat tartó. Jó, nem kell, bocsi. Most egy kicsit nem tartozik ide a játékhoz, mert megbeszéltük, hogy nincsen benne jutalom. De beszéljünk a jutalomfalat tartóról. Hát tulajdonképpen ennek a jutalomfalat tartónak a sztoria a jutalomfalat tartókat, amikor mi kezdtük egyébként a sulit, akkor nem lehetett kapni jutalomfalat tartót, hanem a hegymászóknak ezt a kőportartó tarisznyáját kezdték el használni a kutyások, és nekem is olyan volt az első jutalomfalat tartó, milyen kőportartó. Egyébként teljesen tök hasonló, mert az alapján készülnek most már ezek a jutalomfalat tartók is. Ugye az volt a lényege, hogy viszonylag könnyen bele lehessen nyúlni, kivenni a jutalomfalatot, mosható legyen, hogy ne csúcsogjon állandóan zsírtól, meg kosztól, meg mindent, hanem ki lehessen mosni. Mi mindig úgy szoktuk csinálni, hogy belekerüljön egy mérőpuhár, vagy egy nagy tejfölös kupa, vagy valami, hogy abból úgy akkor könnyebben ki lehet venni a jutalomfalatot, és a derékra lehessen erősíteni, mert akkor úgy lehet minél könnyebben belenyúlni, tehát úgy van nagyon, nagyon jó helyen. És aztán utána jött az ötlet, hogy mi lenne, hogyha itt a sulinak a logója rákerülne, és hát most már ennek teljesen bevett gyakorlata van, és ezt az anyagot most találtam erre a jutalomfalat tartóra, ezt a világítós narancsárgát. Én nagyon szeretem, mert tök jól látszik a sötétbe is. Úgyhogy... Ez világít? Hát ez, ha van egy kis fény, akkor visszatűződik, és akkor biztonságos is. Biztonságos, igen, mert nem ütik el a jutalomfalat. Itt van egy másik véglet, ami bemegy, az kijön. Igen, hát ugye a kakizacsi tartó
Én most már azt látom egyébként, hogy egyre több gazdi van, akik nem csak a sulin, hanem úgy összességében, akik már ilyen zacsival járkálnak, tehát szerencsére ez most már teljesen Hát a felelős, normális kutyatartóz viszi magával az élménytasakot. Igen, és hát ugye jutalomfalat tartóra ezért is került rá egy kis tartó, egy kis fül, hogy erről is arról is van, és akkor klikkert meg mindenfélét rá lehet aggatni. Klikkert is, mert hát ugye aki tüköriskolába jár, az klikkerrel jár. Igen, megint mehet a papucsnak egy jutalomfalat. Ügyes vagy, papucs. Úgyhogy ennyi. Gábor, szeretnél még valamit, hogy beszéljünk róla? Nem. Mire gondoltál? Most semmire. Mit mondjunk el a jutalomfalat tartóval kapcsolatban? Nem tudom. Nagyon praktikus ez a kutyasuli is, mert nagy. Igen, és használjuk a kutyasuliba éjjel-nappal. Igen. Tanításra főleg nem játékra, de... Amit lehet kapni egyébként kutyásboltokban, az nem tudom miért, de sokkal-sokkal kisebb. És az azért rossz, hát azt mondjuk egy nagyobb kutyának ez tele szokott lenni kajával, és egyszerűen abban a kicsiben nem fér bele elég sok. A másik pedig az, hogy abban mondjuk az én kezem lehet, hogy belefér, de fér. Igen, egy normális kéz az már nem fér bele. Igazából még ez is van, amikor egy kicsit szűk inkább, mondjuk lehet, hogy neked nem. Nekem jó volt. De létezik ennél még egyen nagyobb jutalomfalat is, nálunk nincsen, de van olyan tükörsuli, ahol létezik még egy kicsit hosszabb is, tehát abban nem tudom, óriás testű kutyáknak való Hát ugye van olyan feladat, például a fektetés, vagy a marad, amikor igazából a kutya nem csinál semmit, csak a gazdi folyamatosan adja a jutalomfalatot. Hát és olyankor nagyon sok kaja fogy ilyen szempontból. Meg ami nagyon praktikus, ami nekem nagyon tetszik, hogy ennek a beszorítója gumis. Tehát igazából lehet egy olyan köztes állapotot csinálni vele, ami majdnem zárt, de azért nem teljesen, mert a kutyák azok rendkívül szemtelenek a suliban, tehát ahogy legugolsz a saját kutyádhoz, már másik 3 kutyának az orra benne van a te jutalomfalat tartó táskádba, tehát ilyen önkiszolgáló büfének nézik sokszor a kutyák a másiknak a táskáját, ami egyébként teljesen normális dolog. Csak hát kicsit kellemetlen, mert egyrészt ugye nem etetjük másiknak a kutyáját, tehát nem szoktatjuk rá, hogy nálunk mindig van kaja, másrészt meg azért kifogyunk idő előtt a jutifalakból, tehát ez egy ilyen köztes megoldást tud jelenteni, hogy félig bezárjuk, és akkor egy félig zárt gumi miatt ugye nem kell kibehúzkodnom folyamatosan. Megint írtak. Nem vágja, mi van? Ez a Lívia írt a kutyájára, hogy nem vágja, hogy most mit kell tennie, de azért felkapja a fejét a hangra, ugye egy jó klikkeres kutya, mert hogy a kisebb kutyáknak is tele van a jutalomfalat, hogy hát igen, csak hogyha tele van a kisebb kutyának a jutalomfalat tartó, akkor azok a kutyák kövérek lesznek. Hát igen, meg azt bele kell kalkulálni, hogy elmegyünk a suliba, akkor a kajadag az úgy oda ment a kutyának, akkor gondolom. Igen, hát azt azért érdemes beleszámolni, bár én mondjuk nem szoktam például soha beleszámolni a kutyáimnak. Nem. Bármilyen csúnya dolog, és most látom, hogy le vagytok döbbenve. Nem, mondjuk azért is, mert amit én viszek jutalomfalatot, annak a nagy része nem az én kutyáimnak a szájába. Igen. De én nem szoktam azt külön beleszámolni. Akkor, amikor mondjuk aktívan dolgoztunk, akkor igen. Tehát akkor az azért egész más volt. Még mindig megdöbbenek, hogy mondjuk egy kis közepes testű kutyának is gazdik hoznak 2-3 virslit. Én annyira meglepődik, nem tudom, hogy ki hogyan adagolja a virslét, de akkor, amikor mondjuk én úgy jártam, hogy külön kijártunk gyakorolni is a kutyákkal, akkor én 2 darab virslit vittem a 2 kutyához, és azzal simán végignyomtunk egy gyakorlást. És nekem annyira meglepő, hogy a... Most már nem mondanom, hogy ti mennyit visztek. Már nem mond, 6 darabot, 6 darabot, puha. Nem, az 2 kutyának. A nagyból. A nagy virsli. A nagy virsliből, tehát 3-3 virsli, de igazából, tehát mondjuk én azt vettem észre, hogy Sierra-nak elég volt a kisebb, a Rico az egy feneketlen bendő, tehát őt nem vezélyezteti az a dolog, hogy mondjuk a 2 virsli végén már nem annyira érdeklődik a kaja után, mert ő folyamatosan érdeklődik a kaja után. Tehát ha 2 kiló virslit darabolnánk föl egy óriás nagy jutalomfalat tartóba, akkor még az utolsó falatot is meg tudná enni úgy, mintha semmit nem evett volna előtte. Egyébként ez elég szerencsés dolog, szerintem sokkal könnyebb egy kajás kutyával dolgozni, mert ott sokkal könnyebben megvan a motiváció. Tehát ebből következően, ha éhessé teszem, akkor jobban érdeklődik. Ennek egyetlen tappancs ilyen egyébként, én nagyon imádom benne, hogy nagyon kajás.
egyetlen nehézség van, hogy nagyon könnyen túlmotiválható egy ilyen kutya. Igen, meg a másik, amit ugye Szabolcs mondott a hétvégén, hogy ugye oké, hogy nagyon kajás, és pont a Nikon mutatta be, hogy vezette erre az órát, lefektette akármi, és akkor föltette a kérdést, hogy na most vajon mire gondolt a kutya? Tehát gondolkodott-e azon, hogy én azt mondtam neki, hogy fekszik, és mit kell csinálnia, vagy csak azt látta, hogy kaja, és mindegy, hogy hol van a kaja, bármit megcsinálok, csak kaja. Igen, ez a megvezetésnek a technikája. Igen. De egyébként nagyon szerencsés technika, nagyon könnyű vele dolgozni, ettől függetlenül is, mert abban az esetben, hogy egy picit mindig itt visszaveszem az ingert, és ugye így jut el egy idő után a kutyának a tudatáig, hogy mit is csinálok, de viszonylag könnyen lehet használni, és nagyon, nagyon élvezetes ezzel a technikával dolgozni. Most gyakoroltuk a Forog című részt, és hát a Rikónál még nagyon erősen megvan ez, hogy kaja, tehát most már egyre följebb tudom emelni a kezemet, tehát most már nem kell annyira az óra előtt vezetnem, de hogyha teljesen föncsinálom és kaja nélkül mondom, hogy forog, nem csinálja meg. Tehát kell a kaja, és legalább a kajával kell egy kis kört leírnom, és akkor már egyre forog. Ez nagyon érdekes különben, mert sokszor van, hogy ugye a tanfolyamon meg kell tanulni ülni, feküdni a kutyáknak, és a fekvésre szokott az lenni, hogy ugye ezt is megvezetéssel csináljuk, lehúzzuk a kutya óra előtt a jutalomfalatot, és aztán utána egy idő után vissza kell venni, már nem kell a jutalomfalat a kézbe, és két társaság szokott lenni mindig. A csoportnak az egyik fele megtanul feküdni a kutyák, a csoport másik fele megtanulnak a gazdák csak jutalomfalattal fektetni. Tehát egy oldalról a kutya megtanulja, a másik oldalról megtanítja a gazdát, hogy csak úgy tudok lefeküdni, hogyha tartod a jutalomfalatot. Ez azért becsapós, mert természetesen azok a kutyák is le tudnának feküdni, csak ott mindig megy egy ilyen kis harc, egy kis adok-kapok, hogy na feküdj már a jutalomfalat nélkül, próbálkozok egyszer-kétszer, nem megy, na jó, akkor előveszem a jutalomfalat, és tulajdonképpen, ha úgy nézzük, ez egy tanítási folyamat. Hozzászoktattam a kutyát ahhoz, hogy harmadikra adom a jutifalatot, és majd akkor kell lefeküdni. És szépen megtanulják a gazdik, hogy mikor kell elővenni a jutalomfalatot, és hát ez ugye azért becsapás, mert a kutya már régen tudná, hogyha a gazdi egy kicsit tudatosabban áll benne abba, hogy vonom vissza a jutalomfalatot, és hogy vezetem meg a kutyát azzal, hogy mintha nálam lenne, de mégse. És van olyan kutya, aki olyan szépen megtanulja azt, hogy csak a jutalomfalatra, hogy aztán nagyon-nagyon nehéz vele elhitetni a jutalomfalat nélkül is meg. A chat felül jön aktív, és Adri írt nekünk, szia Adri, hogy sziasztok, nálunk a munkajáték módszer annyira bevált, hogy amióta ezzel készülünk a vizsgára, Biloró ül, fekszik és bármit megcsinál. A suliban pedig azzal is meg kellett küzdenem, hogy behívjam. Kicsit eltértünk a témától, de bocsi, csak most sikerült megküzdenem a chatfallal. Köszönjük, hogy megküzdöttél a chatfallal, és itt vagy köztünk. Igen, ez nagyon szuper. Blőróval volt szerencsém ennyit dolgozni, hát valóban Adrival elég sokat küzdöttünk a suliban azzal, hogy egyáltalán úgy képbe kerüljön, hogy az Adri is a pályán van. Egyébként amikor meg rájött a kutya, hogy ott van az Adri, akkor tök szépen dolgozik, és gondolom, hogy ez most már egyre jobban és jobban halad. De örülök neki, hogy bejött a játék. Sokszor van olyan, hogy a gazdinak a magas elvárása az a kutyába teremt egy akkora feszkót, hogy mi van, te ott parázott, tudod, én megyek szaglászni, intézem a dolgomat, és abban a pillanatban egy kicsit ugye az oldás, a játék egy jó kis oldás, viszont oldja a gazdát is, nem csak a kutyát. Tehát abban a pillanatban én elkezdek játszani, hogy feszülten nem fogok tudni játszani. Igen. Úgyhogy már az bennem is elindít egy oldást, ezt a kutya rögtön érzi, tehát egy kicsit ilyen két oldalról támogatott ez az egész, úgyhogy azért is tudunk dolgozni, hogy a játékkal összekombináljuk. Én azt javaslom, hogy zenéljünk egyet. Oldjuk magunkat és zenéljünk. Oldjuk zenével. Nézd a felhő, esőt rejt, de a föld még mit sem sejt. Ugyanez a helyzet velünk, én már régen indultam. Na, ez itt megint a Kutyán innen, Kutyán túl című műsor. Elindult egy következő zene, mert Gábor olyan információt hallott, hogy lefagyott teljesen. Nem gondoltam, hogy ez ennyire meglepő lesz. Én is mondtam Gábornak, hogy most szombaton indul a következő alfokú tanfolyamunk, úgyhogy ezúttal is szólok mindenkinek, aki ettől lefagy és még nem látta a különböző hirdetéseket. Azért pontosan idézd már magad. Azt mondta, Gábor, annyira fantasztikus vagy, és olyan jó munkát végzel a kutyáddal, hogy... Valahol én nem tudom, bealudtam el, nem igen, álmodba beszéltél biztos. De hát nincs is még a kutyának, hogy csak 7 hónapos.
Hát alapvetően azt szoktuk mondani ezen a honlapon is, hogy 7 hónapos kortól jöhetnek a kutyák. Én ezt nem annyira szeretem egyébként, de valahol meg kellett húzni a határt. Egy ilyen dologba. Nem azért, mert a Rico 7 hónapos, hanem azért, mert általában, hát nem is tudom, szóval ez nem általában, de most ezt így nem értitek még, mert beleválunk általában, igen. Tehát... Ne vitatkozz magad, de nyugodtan tévedhetsz. Kimegyünk addig? Megnéztem, hogy kiadtuk adásba, de megy a hang, jó? Jó, hallgatok? Tehát nagyon nehéz meghatározni azt, hogy mikortól lesznek tanfolyam érettek a kutyák, mert van olyan 7 hónapos kutya még simán, most is van egy olyan kutyus a kölyöksuliba, aki azt hiszem talán fél éves, de mondtuk a gazdának, hogy tanfolyam ezzel, mert olyan szinten kilóg már a csoportból, hogy kell neki a tanfolyam, és van olyan 8 hónapos szintén még most jár az oviba, akire azt mondtuk, hogy még annyira gyerek, hogy semmiképpen nem. Pontosan egyébként ennek az áthidalására fog indulni most majd egy következő csoport, egy kamasz csoportunk, aki a tanfolyam és az óvi közötti korosztály és hát igényeknek a kielégítésére is szolgálni fog. Ugyanis egy idő után azon, hogy a nagy lakli kutyák, ugye most is van több már egészen nagy vizsla, akik járnak a csoportban, nem beszélve a németjuhászokról, akik már azért nagyok, nagy testűek, már a figyelmük, igen, nem erről van szó, persze természetesen okosak, de a kiskutyák az egészen fiatalok is okosak, viszont már egy picit más igényeik vannak, tehát már kicsit jobban tudnak figyelni, már máshogyan játszanak, már igényelnek szabályokat, ugye a Porom Gábor előadásokban is benne van, hogy fél éves kor után azért már vezessünk be szabályokat a kutya életébe, és viszont azt a terhelést, amit egy tanfolyam, terhelést, most ezt ne emberi szóval értjük, mint terhelést, hanem úgy értem, hogy azért a tanfolyamnak van egy vizsga a végén, ott van egy csomó elvárás, ott azért a gazdi már azt mondja, hogy teljesítenem kell. És ez nagyon sokszor... meg azért a tanfolyamon egy csomószor azért többet dolgozunk a kutyával, amellett, hogy a tanfolyamon el vannak engedve, szintén játszanak, szaladgálnak, stb. De lényegesen többször kerülnek oda hozzánk, kerülnek pórázra, gyakoroljuk ezt, azt, tehát tehát azt jól emlékszem, hogy a tanfolyam az 1,5 óra? Igen. Tehát míg a kölyöksuli 1 órás, és abba is azért ki tudnak fáradni, a tanfolyam az 1,5 óra, ugye van szombaton és vasárnap is, igen. Tehát hogy agyilag megterhelő, igen, nekünk is szerintem, meg a kutyának is, tehát igen. Mondjuk én úgy gondolom egyébként, hogy nálunk Rico az elég komolyan tud dolgozni, tehát amellett, hogy kis hülye. Hát igen. És tud játszani, persze, hát igen, tükörmódszer, ugye hát az visszavezethető. Igen, egyébként én azt gondolom, hogy a Ricónál például eléggé az van, hogy mivel rendben van a viszonyotok, azért egy kicsit a kutya kommunikációval, legalábbis most, mikor én figyeltelek benneteket az óviba, sokszor van az, hogy inkább ül a lábad mellett, kevesebbet megy ki, kevesebbet játszik. Ez 2 dolog miatt lehet, az egyik azt, hogy már nem annyira érzi jól magát az óviba, már olyan szempontból, hogy már esetleg egy kicsit, tehát mondjuk a kamasz csoport jobbat tenne neki, ahol már több az elvárás, de arra nagyon érdemes figyelni különben, hogy azoknál a kiskutyáknál, ahol a gazdi elkezd viszonylag korán klikkerezni a kutyával, és elkezdi tanítani, és elkezd mondjuk egy helyes rangsort beállítani, ebből általában az szokott következni, hogy sok a tiltás a kutyán. Sok mindent nem szabad. És ezért a kutyának a személyisége egy kicsit, most ezt hogy mondjam nagyon szépen, tehát a probléma megoldó készség a kutyának kevésbé fejlődik, azért, mert eléggé az van, hogy teljesen átadja az irányítást, oké, nekem úgyis mindent megmondanak. És azért nem kezd el azon gondolkodni, hogy ő maga hogyan tudja megoldani. Lehet, hogy a Rico nem ilyen, most abból a pár percből, amit én láttam belőletek az óviban, ugye nem voltam bent folyamatosan, abból egy picit az jött le nekem, hogy nem az játszok mindenkivel és tökös, mi most voltál, most megyek, hanem inkább ott ül a lábad mellett elég sokat, és hogy kéznél legyek, ha kell valamit csinálni, ez utalhat arra, hogy már esetleg inkább dolgozna, de figyelni kell nagyon arra tudatosan, hogy azért a kölyökkutyáknak van kölyökkori csintevése, az legyen, és hadd legyen, hogy ne legyen minden nagyon lekorlátozva, mert akkor egy idő után a kutya teljesen úgy van vele, hogy én nekem nem is kell gondolkoznom, nem kell semmit csinálnom, és aztán belekerül később, akár felnőtt korában egy problémahelyzetbe, legyen az, hogy át kell lépni egy aknán, vagy egy zörgős valamin, vagy föl kell menni egy lépcsőn, aminek át lehet látni a lépcsőfokok között,
vagy be kell ugrani a kocsiba, vagy fölmenni egy akadályra, vagy bármi probléma, föl kell dönteni egy palackot, tehát ugye ezt most kutyaszemmel kell nézni ezeket a problémákat, hogy akkor nem lesz meg neki a megoldó kulcs, hogy hogyan oldjon meg problémákat, mert mindent megoldottunk eddig helyette. Most a menhelyen, ahol voltunk a hétvégén, ott volt egy olyan kutya, az extra félősek közé volt betéve, nagyon félős volt egyébként tényleg, és mondták, hogy a menhelyen ott van az anyukája is ennek a kutyának, és azért, mert az anyakutya mellett nőtt fel, olyan szinten nem alakult ki a probléma megoldása, hogy meg kipróbáltuk azt, hogy hát ez egy 3 vagy 4 fős falkában volt benne ez a kutya, és egészen jól lehetett oldani. Tehát már valamennyire az a terápiás oktató, aki egyébként a Szabolcs volt, ha jól emlékszem, most itt fönt a mi Szabolcsunk, ő már elég jó kontaktust tudott teremteni a kutyával, és akkor, amikor eltettük az összes többi kutyát, tehát nem volt más, akit utánozzon, mint ahogy az anyját, ahogy fölnött mellette, akkor a kutyának teljesen megszűnt a probléma megoldó készsége. Tehát onnantól kezdve már abszolút nem tudott mit kezdeni a helyzettel. És ez közel hasonló tud lenni azoknál a kutyáknál, ahol a gazdi nagyon-nagyon szigorú az első perctől kezdve, hogy nem tudja, hogy akkor most mit csinálják. Most mit csinálják anya nélkül? Hát semmi, nem tudok kettőt megnézni. Tehát egyáltalán nem lesz önálló, úgyhogy azért erre is nagyon figyelni kell. Az kevés, hogy én otthon gyakorlok, hogy tejfölös pohár alá inti falat vagy kaja, és akkor azt lögdösse fel? Az nem elég, hogy tehát rengetegféle problémát kell tudni megoldani. Tehát akkor fejlődik, ezért nagyon jó a formálás, ugye a klikkeres tanításnak talán a csúcsa, amikor a kutyának egy csomó dologra magától kell rájönni, amikor én csak ilyen hideg-meleg játékként segítek, és akkor ő neki ki kell találni azt, hogy mit kell csinálni a klikkeim segítségével. Ez például egy nagyon jó probléma a megoldó képességet fejlesztő játék tulajdonképpen, de az is, hogyha eldugok valamit egy takaró alá, és akkor oda be kell tudni dugni a fejét, vagy magaslatra teszek valami kaját, vagy labdát. Azt megoldja. Automatán megoldja. Azt kérés nélkül. Oké, akkor most profin megy. Tehát úgy tudom fejleszteni a probléma megoldó készségét, hogy felállítok egy akkora problémát, amit még meg fog tudni oldani a kutya, de kell hozzá dolgoznia, és hagyom, hogy megoldja. Tehát azért sokszor van az, hogy látom, hogy küzd a kutya, na jó, akkor tudod, akkor segítek egy kicsit. Igen. És akkor ezzel tulajdonképpen nem segítek a kutyának, hanem mindig kiveszem. Pont ráteszem azt, ráteszek egy lapáttal arra, amit próbálunk megoldani. Igen. De visszakanyarodva a témához, tehát indul az alapfokú tanfolyamunk 23-án, még lehet jelentkezni, egy nagyon jó kis csoport, aki eddig összejött. Biztosan jól meg fogja menni az oktatókat, aki a Gabi és én leszek egyébként. Matikám, erre olyan panasz e-mail áradatot zúdítok az iskolára, hogy nem tudsz panaszkodni, nincs is panaszkodni. Biztos lesz, keresek, addig, fotózok folyamatosan, nézem, hogy mi volt a miközben tanfolyamon leszel? Ja basszus. Akkor már te fotózol és majd. Én fotózom. Hogy most minket akartuk bepanaszolni? Igen. Úgyse fogod tudni. Nem lesz hiba. Nem. Hát hiba az biztos mindig van, de... Kevesen veszik észre. De majd elhallgattatunk Gábor. Majd csinálok rólad is kompromitáló fotókat, aztán majd megbeszéljük, hogy... Jó van. Köszi! Boldog az ember, ha ilyen felesége van. Ugye? Minek az embernek ellenség, ha ilyen családtagjai vannak, mi? Na, kifejtettük a játékot teljes erőteljességében. Hát igazából annyi, hogy van még 500 témánk, amiről már beszélgethetnénk, és már más. Ugye a játékban még ugye beletartoznak olyan dolgok, mint például ezek a készségfejlesztő játékok, tehát kifejezetten nagyon jó játékok vannak, hogy kell a jutófalathoz hozzájutni. Ez például nagyon jó probléma megoldó készség. Igen, eléggé drágák, de úgy gondolom, hogy azért kis leleményességgel otthon is elő lehet ezeket állítani. Van egy jó asztalos, vagy aki ügyesen dolgozik fával, nagyon könnyen elő tudja állítani ezeket a játékokat. Akadályt. Igen. Jó van, tehát igazából ennek utána is lehet nézni, meg tényleg mindenkit akkor inspirálunk arra, hogy játszunk, és akkor ne terégessünk az udvarra. Legalábbis most. Tényleg nem is nagyon lehet. Remélem, hogy nem ez lett az egésznek a végkövetkeztetés, hogy játszunk a kutyával és ne teregessünk az udvarra. Nagyon egyszerű konklúzió, ha kutyám van, akkor szállítógépet is venni kell. Ennyi. Jaj. Igen. Jól van. Akkor mi lenne, hogyha picit mennénk tovább, vagy legalábbis felvázolnánk, hogy mi lesz a következő téma, aztán zenélnénk esetleg egyet.
vázoljunk egyet. Jó, a következő témánk, vagy igazából el is meséltünk egy-két sztorit, nem? Hát igen. Jó, a következő témánknak azt választottuk, hogy milyen érdekes dolgoktól ijedtek meg a kutyáink. Azért szerintem mindenkinek a tarsójában van ilyen. Várjuk a chatfalra is ezeket a hozzászólásokat, hogy nevessünk. Igen, nyugodtan, tehát ilyenkor az elég munkás tud lenni. Amellett, hogy azért beszéltük, hogy ennek néha elég komoly hátsó dolgai vannak, és azért ezeket ki kell oldani, ezeket a kis feszültségeket, de néha nagyon munkás tud lenni. Nálunk például volt egy ilyen, hogy bokaficammal feküdtem otthon, és fáztam nagyon, rajtam volt 6 pulóver, 4 zokni, a takarom, minden, és Sierra bejött, és ugye a küszöbszabály miatt a szobában nem jöhet be, hogy csak így benézett. És úgy voltam vele, hogy ha törik, ha szakad, akkor is oda bicegek a kutyához, hogy megsimizzem. És fölkeltem nagy nehezen az ágyból, de mivel fáztam, rajtam a takaróm, aholyam az így leengedve, nem tudom, vonát, körülbelül, mint a zombi, úgy néztem ki, és ez hozzájött egy ilyen bicegős járás, mert ugye nem tudtam lábra állni. Sierra így meglátott engem, szinte láttam az arcán ezt a döbbenet, hogy ki ez a zombi, vagy nem tudom, szörnyetek, és elkezdett morogni, megugatott, és kiszaladt. Akkor szóltam neki, Sierra, gyere ide, hát én vagyok az. Akkor hallom, szép, visszajön a szobába, megint és megint meglátta azt a szörnyeteket. Megint ugat, morog, kiszalad. Akkor megint szóltam neki, hogy Sierra, gyere vissza. Hát ennyi hülyét csináltam, mert aztán levettem a takarót, mondtam neki, hogy én vagyok, te hülye gyerek, akkor már csóválta a farkát, meg akkor már nagyon jobban voltunk. Ez nagyon jó. De szegény ez a bizonytalanság, hogy ezt a látványt, hogy hát ő teljesen mértékben kifejezte, hogy ez a nem kívánatos objektum van a szobában, aminek ott nem kéne ott lennie, és minden mellett olyan hangja van, mint nekem. Szegény, ez nagyon üres volt. Hát ez, igen, ismerve a Sierrát, hogy egyébként is azért egy elég érzékeny kutya, hát ez nagyon munkás lehetett ez a történet. Hát ez nagyon jó, hát ilyen, ezt utoljára kellett mondani, ennél jobbat nem fogunk tudni mesélni szerintem. Hogy el tudom képzelni szegényt, hogy kimenekül, hogy úristen, megetted anyát. Na, tehát hasonlókat várjunk. Ismét itt vagyunk a Retro Web Rádióban, a Kutyán innen, Kutyán túl című műsorral. Elfejeztük az óriási röhögést. Így van, majd nehezen túljutottunk a Sierrán való kinevetésen, de így emlékszünk rá, akkor mindjárt újra kezdjük szerintem. Igen, nem beszéljünk róla. Tehát, hogy gyorsan jön egy zene, akkor elnevettük magunkat nagyon-nagyon. Na, tehát várjuk az ilyen történeteket. Na. Történeteket. Így van, köszi. Útelágazódás. Úgy van. Moszkvis plusz kulcs. Ne kezdjük el. Jó. Igen, ebben a Laca Boss rettentően jó. Amikor így elkezdenek ilyen nyelvtörőket mondani, akkor nem tudják abba hagyni. Na, tehát, sztori? Panka? Sztori, hát nekem ennél sokkal kevésbé vicces történetem van. Színezd ki egy kicsit. Nem szeretném inspirázni. Tapancsom, mikor kölyök volt, akkor volt olyan, hogy kiengedtem az udvarra, és hát mivel nem volt folyamatosan kint az udvaron, csak amikor az egy költözés előtt volt, tehát máshol, mint ahol most lakunk, kiengedtem az udvarra, és egy szomszéd macska, vagy valami, nem tudom, hogy honnan jött az a macska, ugrott föl a földről a bokorra, hogy meglátta a kutyát, hát ő mondjuk akkor a tappancs ilyen kis felnőtt lehetett, és ettől annyira megijedt a kutyám, hogy visítva vágódott az ajtóhoz, hogy engedjél be, mert nem tudom, milyen szörny van az udvaron. Hát akkor az nagyon vicces volt egyébként, hogy szegény fejvesztve menekült el a macskától. Most azért kíváncsi, hogy a macskának mi játszódott le a fejbe, mert nyilván ilyetébe ugrott fel a bokorra, ezután visított egyet tőle a kutya és szaladt el. Ennek egyébként az alapja az, hogyha egy kicsit tudományosak akarunk lenni, hogy védőösztönös érés van a kutyáknál olyan 7-8 hónapos kortól egy hónapos korig körülbelül van az első ilyen szakasza a védőösztönnek, amikor elkezd érni, ugye tulajdonképpen a védőösztön az kétféle módon nyilvánulhat meg, elkerülésben vagy támadásban, és hát a félelem az egy nagyon fontos érzés
Hát kell azt, hogy félelemérzés legyen, mert a vadonban, ha nincsen félelem, akkor ugye hülyeségeket csinálnak, tehát belemennek olyan szituációba, ami problémás lehet. És hát amikor ez a védőszörnyös érés van, akkor a kutyának nagyon durva túlreakciói vannak, például megérnek a pokrócba beletekert gazditól. Nem, ott valószínűleg az nem az érés volt, hanem ott tényleg valószínűleg fenyegető volt. Egyébként az is egy védőszörnyös reakció volt, amit csinált a Sierra. Tehát ez a védős morgásugatás, és hátállok, ugye próbálok kikerülni a szituációból. Hát alapvetően, amikor megérnek valamitől a kutyák, akkor azért általában próbálják inkább elkerülni. Szerencsére általában ritkábban jön az elő, hogy akkor támadnak is. De hát azért nagyon mókásztorikat szoktunk hallani a sulin ezekről a védőszörnyös érésekről. Legendás történet a Kittynek a malamut kutyája Giro, amikor ebben az időszakban volt, akkor már nagyon hülye dolgoktól tudott félni, tehát a póktól a falon az óriás malamut, aki retteg a pók mellett, és nem mer elmenni mellette, mert mi lesz, hogyha őt meg fog enni. És egyébként olyat tapasztalhatunk simán a kutyánkon, hogy addig nem jelentett neki gondot mondjuk egy zöldöszaknyúl, és most rettentően fél, és nem tudja, hogy mi. Ez azért van, mert a félelemérzés akkor ér be igazából az életébe. Nyilván előtte is van valamilyen óvatosság, de amikor érik a védőösztön a kutyába, akkor ezek nagyon durván fölnagyítódnak. Fú, milyen ilyen félelmek voltak még, amit így megbeszéltünk. Rikónál most pont a kutyasuliban volt, hogy valamelyik gazdi csak simán felakasztotta a kék kabátját a kerítésre, és játszottunk, és egyszer csak észrevett ott a kabát. Igen, na ez tipikus, ez teljesen tipikus. És akkor ilyenkor hogy oldjam ki, vagy ilyenkor mi a teendő? Én azt szoktam javasolni, és ez minden félelemnél így van, hogy az a fontos, hogy a kutya magától jöjjön rá, hogy nem kell félni. Tehát például, hogy vegyük ezt a kék kabátot, én ilyenkor azt csinálom, hogy oda megyek a kabáthoz, nyilván ilyenkor végig folyamatosan figyelni kell a kutyának a reakcióját, de oda mennék a kabáthoz, és megpróbálnám oda hívni a kutyát. Persze, és itt figyelem a kutya reakcióját, ha nem akar oda jönni, akkor nem fogom meg a nyakörvét és rángatom mondani, hogy gyere már nézd meg ezt kabát, hanem akkor megpróbálom oda csalni. Ha nem, akkor én mondjuk letenném nyilván nem a másik gazdinak a kabátját, tehát most akkor ezt vegyük ki a képből, hogy az másik kabátja. De leveszem a kabátot, tehát egy picikét csökkentem az ingert, leteszem a földre, akkor ugye nem lesz annyira félelmetes, mert nem fog úgy kinézni, mintha ott állna valaki. Leteszem a földre, és úgy megpróbálom oda csalni. Nézd meg, ez semmi, nem kell félni tőle. És ha oda jön megszagoljaink, tipikus szokott lenni a kutyáknak, hogy állnak, ugye letámasztanak 4 lábbal, és mint a zsiráf olyan hosszú lesz a nyakuk. Hát ugye úgyis el tudom érni, és el tudom szagolni, hogy nem megyek közelebb. És ilyenkor sokszor van az is, hogy megszagoltam, akár mondjuk megy egy kaja, vagy egy klikkaja, és gyorsan lő ki hátra, hogy oké, akkor azt a feszültséget meneküljek ki belőle, csökkentsem a feszkót. És így, hogyha általában azért azt szokott lenni, hogy megszagolja a kabátot, megkapta érte a jutalmat, a dicséretet, akkor utána azt mondom, hogy gyere nézd, csak ráteszem erre a kabátra a jutalomfalatot. Így elmeredve, és akkor így szépen lehet fokozatosan, de figyelni kell mindig a kutya reakcióját. Hogyha azt látom rajta, hogy nem, ez már kilőtte a biztosítékot, messzebb megy, kilép a történetből, akkor nem kell nagyon erőltetni. Tehát az se baj, hogyha mondjuk egy ilyen sztori 2-3 alkalom alatt oldódik fel annyira, hogy a kutyában már nem mutat, vagy nem jelenik meg félelem azzal kapcsolatban. Meg szerintem ilyenkor nagyon fontos az is, hogy a gazdinak a reakciója micsoda. Tehát, hogyha én most úgy megyek oda, hogy nyugi van, ez most csak egy kabát, tehát most nem kell ettől félni, akkor a kutya is érzi rajtam azt, hogy tényleg nincsen vész. Nálunk most eszembe jutott, hogy még egy, bent voltunk már este, filmet néztünk valamit, és egyszer csak hallom, hogy a kutya csahol, de nem mint amikor védi a házat, hanem olyan vakantósan. És így néztem, hogy most bejött egy másik kutya, vagy kinek vakantgat, kimentem, és ami a házunk előtt van beton, látom, hogy körülbelül egy olyan 1,5 méteres körbe, szaladgál így körbe-körbe. Sűrű volt? Nem. Körülbelül 3 centi hosszú béka. De a békától volt annyira megrémülve, hogy nem merte megközelíteni 1,5 méteren belül. Hát vidéken lakunk, és arrafele veszélyesek az éjszakai békák. Veszélyesek az éjszakai leveli békák, tehát ez vérbéka volt. És akkor azt én is, hogy jó van, hát nyugi. És először csak néztem, hogy jó, mi van az a 1,5 méteres kör belül, belsejében, ami miatt nem merünk közel.
menni, de aztán utána én is azt csináltam a békával, hogy fölvettem, és akkor nyugi van, ez csak egy béka. Jó Isten, én... Kicsit ráharaptál, nem Hát kell azért nem, Adod neki egy csókot, hát a királyfi lesz belőle. Aztán én királyfi már itt van mellettem. És volt egy rotátorunk, amivel elkezdtem keregetni a kutyát. Tényleg, attól viszont Rikó bolondult most Hát meg. attól mondjuk nem csodálom, hogyha Hát igen, hangos, Ugatott és menekült előle, tehát úgy, hogy nem nagyon mert hozzá. meg zavaró is, mert ott azok a gyorsan pörgőkapák, tehát nem csak a hang, hanem még a képi hatás is, valami hatalmas nagy szerkezet, Én azt is meg lehet úgy egyébként- csinálni, hogy először nem kapcsolod be, hanem oda hívod a kutyát, klikkalja, aztán bekapcsolod, tehát elindítod, hogy menjen, úgy megy a klikkalja, és aztán így fokozatosan. Tehát mindig ezeknél az a fontos, hogy csökkentsük odaig az ingert, hogy a kutyának még megoldható legyen, és aztán úgy legyen felépítve. Szerintem abban ott az is benne volt egyébként, hogy azt se értette, hogy te miért vagy annyira kapcsolatban ezzel a cuccal, tehát hogy de hát nem érted, hogy ez egy egy... Én mondtam, hogy te csináld, de hát miért nem? Én Nyugtatom, hogy jó van kicsikén, nyugi, anyuci megoldja, nem küzdködünk. Figyelj csak, első évben rotátoroztam, elég legyen egy életre, jó? Megmutattam neki, hogy tudok rotátorozni. Van is róla körülbelül 50 kép, ennyi elég is volt, ezt oszd be. Elhiszik, hogy Ezért jöttelek el. Köszi. Na, tehát... családi perceknek a vége. Így van, ez a család innen családtató. Na, tehát igazából az is azért fontos, hogy ilyenkor a félelmet azért kioldjuk a kutyából, tehát bemutassuk neki azt, hogy tényleg nincsen vész, és hogy ez amitől ő megijedt, az nem egy olyan horribilis dolog. Mesélj, mi történt a chatfalon? Én mesélek. Igen. Ki kell betűznöm ezt a nevet, mert ez bonyolult. Katotún, vagy Katotúr. Katotún nevű hallgatónk. Nálunk a félelmes tárgy a seprőnyíl és a porszívócső. Igen, ez elég jellemző szokott lenni, a seprővel meg lehet ütni a kutyát, és ettől nagyon-nagyon sok kutya fél. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy a gazdi, aki ezt írta, ő veri a kutyát seprővel, de valamiért a kutyáknak ez úgy megvan. Igen, mi sose bántottuk seprővel, és mégis félnek tőle. Igen. A porszívó meg úgy állandóan ordít, hát itt is ugyanaz van, Igen. hogy érdemes letenni a földre, a porszívó kikapcsolva, és akkor először jöjjön, szagolja meg, aztán elteszem a porszívót söprőt. Tehát nem, nyilván ez mind olyan, hogy időigényes, tehát Igen. az teljesen ellentétesen dolgozik, hogy fél a kutya a porszívótól, oké, kiteszem, megszagolhatja, de aztán muszáj vagyok felporszívózni, és Igen. akkor az egészet tönkretettem. Tehát ezt úgy érdemes elkezdeni, hogy van mondjuk egy hetem, és akkor minden nap elteszem a kutyát egy kicsit. Már tudom, hogy vasárnap porszívózni fogok, akkor Igen. hétfőn elkezdem a kondicionálást. Igen. És Igen. akkor megpróbálom így felépíteni, és hogyha nem sikerült odáig eljutnom vasárnapra, hogy a kutyának már közömbös inger a porszívó, akkor az családból valaki elviszi sétálni a kutyát, amíg én felporszívózok. Igen. Mert az a baj, hogyha egyszer kap egy nyomást a kutya, akár a terápia közben is, akkor tönkrement az egész. Tehát akkor mégiscsak megerősítem, de mégis félned kell tőle, mert ez mégis elkezd kergetni, mégis ordít, és félelmetes, mert ha utolér, akkor meg fog enni. Tehát Igen, mondjuk így viszont egy csomó mindent föl lehet építeni ezzel. Tehát én egy olyan videót láttam a Youtube-on, hogy a bent tartott kutya gondolom olyan helyen volt állandóan, vagy tehát nem tudta a körmeit annyira lekoptatni betonon, vagy nem tudom hol. És akkor kellett, hogy a körömreszelővel, azzal a csiszológéppel. Aha. És hát azért az is úgy csiszológépet bekapcsolod, zúg minden, és még hozzáérinted a kutyához, az párosul egy olyan eléggé kellemetlen érzéssel. Ezt a hölgyek jobban tudják, akiknek műkörmük is van például, hogy azért úgy csiszolták. Jaj, most miért mondod? Ja, te is tudod, drágám, hogy a műkörmeidet hogy csiszolták? És tehát igazából ez is úgy működik, hogy csak előveszem, aztán utána már odaérintem egy picit, akkor bekapcsoltam, akkor megint, és ez mind tényleg így hosszú idő. Hát, igen. És a körömbök szagát se szeretik, Hát igen. mikor kengeted a körmeit. Valami megint felkerült, csak én innen nem látom. Én vagyok. Igen. A Góliát írta, hogy nagyon jó a műsor. Köszönjük, Góliát. Köszönjük. Góliát. Jó, hát várjuk egyébként még a továbbiakat, hogy a seprőnyél és a porszívócsőn kívül mitől lehet még félni, de szerintem menjünk tovább, mert lassan majd ki fogunk futni az időből. Már csak fél óránk van, plusz a negyed órás. 24 órás ráadás, A igen. bónusz track. Igen.
A következő témánk az picikét visszakanyarodik az első témához, hogy ugye a kutyajáték az nem csak azért fontos, hogy a kapcsolatunkat rendezzük és ápoljuk a kutyánkkal, hanem azért is fontos, mert egy csomó energiától így meg tudjuk szabadítani a kutyát, főleg azoknál, ahol ugye az agyát is, mint említette, tudja mozgatni. És igazából, hogyha... Kicsit így furcsa hangzott, hogy az agyát mozgatni, nem, tehát hogy gondolkodásra késztetjük a kutyát, és ezzel jobban le tudjuk fárasztani, mint fizikailag, hogyha futtatnánk vele 50 kilométert. És igazából ez azért nagyon fontos, mert hogyha ezek nincsenek lejátszva és az energiái felszaporodnak, akkor arról már ugye beszéltünk, hogy nagyon sok következménye van ezeknek az energia felszaporodásoknak, ami kijöhet fizikai betegségekbe, illetve tehát ilyen lelki stresszes lesz a kutya, teljesen lelki beteg lesz, és még akár agresszív is lehet, és akkor itt jön be a következő téma. Igen, a kutyatámadásokról beszéltük, hogy fogunk beszélgetni. Oh, yeah. Ez Gábor nagy-nagy örömére. Igazából ez egy nagyon kemény téma, és nagyon nem szeretem. Már csak azért is, mert nem lehet benne jó tanácsot adni. Tehát, hogyha azt mondom, hogy kerüljük el a kutyatámadásokat, akkor azért nesze semmit fog meg jól. És mégis talán ez a legjobb tanács, amit lehet adni, hogy próbáljuk meg elkerülni. De azért ne zárjuk már ennyivel, hogy köszönjük szépen, akkor be is fejeztük ezt a témát. Kezdőd el, és jó tanács, hát mindig a nagyobbra kell fogadni, meg mindig arra, melyik kevésbé véres, meg... Ja, nem a viadalokról van szó? Nem szerencsére kutyaviadalokról biztosan nem fogunk itt beszélgetni legalábbis. Csúnya dolog, illegális, nem? Igen, így fogunk róla beszélgetni. Tehát ami nagyon fontos, hogy a kutyatámadásoknak az egyik oka az lehet, hogy az energialevezetés. A kutya akkor, amikor mondjuk egy mindig lakásba, kenelbe tartott, nem lakásba, kenelbe vagy udvaron tartott kutya kiszabadul, akkor azon a csövön, ami kifér, próbálja leadni az összes energiát, ami benne van, és ez sokszor odáig túlpörgeti a kutyát, hogy ebből lehet egy támadás. Tehát csak azért, mert annyira akar pörögni, hogy ott durran. A másik oka az lehet, hogy alulszocializált a kutya, és egyszerűen nem érti. Tehát, hogy nem találkozott mondjuk másik kutyával soha életében, és nem tudja, hogy ez mi. Nem érte a jeleit, és a legjobb védekezés a támadás, gyerünk durranjunk. Ezekkel a kutyákkal nagyon nehéz dolgozni egyébként, tehát ugye több terápiás kutyánk ilyen alapon agresszív, és azért nagyon nehéz felnőtt korba már belőni azokat a viselkedési jeleket, ami meg megtanítani azt, hogy figyelj, ez most nem veszélyeztet, hogy megtanulja a kommunikációt, ebben a terápiás kutyák rengeteget tudnak segíteni, hogy megtanulja a kutya azt a megfelelő utat. És sokszor félelmi alapú lehet még kutyatámadás, tehát akkor, amikor a kutya fenyegetve érzi magát, akkor ez a megoldás marad a kutyának, hogy támadjon. Ugye itt a kutyatámadásoknál beszéltünk arról, hogy embert támadnak meg, vagy azt, hogy kutyák verekszenek össze. Hát nem is tudom, hogy melyik a kellemetlenebb. Nyilván azért, hogyha mondjuk ember-gyereket támad meg a kutya, annál nincsen rosszabb. És hát ugye beszélgettük, hogy beszéljünk gyakorlati tanácsokról, hogy mit lehet tenni. De hát ugye ez... Igen, a sötét éjszakában egy anyuka fölkapja a gyerekét, és visongva elkezd rohanni egy hatalmas rottweiler elől, az nem feltétlenül a legjobb megoldás, gondolom. Hát nagyon egyáltalán nem jó megoldás. A visítok és elfutok, az semmiképpen nem, mert onnantól kezdve zsákmányt fog viselni. Mondtam, hogy sokat fog beszélni az oktatóképzésről. Volt egy ilyen feladatunk, hogy játsszuk el a kutyától félő megijedt embert, és nézzük meg, hogy mit reagál a kutya. Nagyon könnyű volt magunkra húzni a kutyákat. Azzal, hogy az ember elkezdi fölkapkodni a kezét, idegesen ugye ugrál, hogy jaj, nagyon félek, és lépek hátra. Ez gyakorlatilag a kutyának egy ilyen felhívás keringőre, nagyon szépen húztuk föl magunkra a kutyákat, és már el kellett menekülnünk, tehát elszaladnunk a kutya elől, hát nyilván esélyünk sincsen a tempó miatt, de akkor, ha passzívan állok és úgy félek, akkor sokkal kevésbé hívom fel a kutya figyelmét magamra, mint hogyha elkezdek forogni, meg megkapkodom a kezem, meg hát azzal egyből felhúzom. Tényleg nem, az a helyzet, hogy csak kutyatámadást szeretnék elkerülni, akkor ott nagyon sok minden függ a kutyától. Tehát van olyan kutya, akire, hogyha rákiáltok, akkor azt mondja, hogy oké, én ebben nem megyek bele.
de nyilván kutyatípustól függ, attól is függ, hogy mennyire van közel a saját helyéhez, ahhoz a házhoz, ahol lakik. Például az nagyon tipikus, hogy a ház előtt elmegyek, és a házból kiszalad a kutya, azt a részt ő még a sajátjának érzi. És ott ér minket mondjuk támadás, mert a kutya fenyegetve érzi a saját területét, és ezt védve támad ránk. Talán a kutyatámadást úgy tudom a legjobban elkerülni, hogyha minél passzívabb vagyok, és minél inkább elfordulok, és kifelé fordulok, és megpróbálok nem fenyegető lenni a kutya felé, tehát nem próbálom megverni, és nem próbálok menekülni a kutyától, de ugye akkor, ez azért fogalmazok ilyen nagyon tojáson járósan, mert nagyon függ attól, hogy mi az oka a támadásnak. Igen, ezt akartam mondani pont, hogy annak azért elég kicsi az esélye, hogy megy az ember az utcán, és az utcán összetalálkozik egy olyan kutyával, aki otthonról már úgy indult el, hogy én most megtámadok valakit és megeszem. Hát igen, tehát ilyen nincs, mert a kutyák alapvetően nem azért támadnak, mert most olyan kedvük van, és már eleve ezt tervezte, hogy ő ma gonosz lesz, és meg fog támadni valakit. Tehát a kutyákban nincs benne ez a bosszús viselkedés, amivel az ember föl tudja magát spanolni, hogy mint az a vicc, hogy ugye kölcsön akarja kérni a zászlóját, vagy nem tudom mi, és mire odaér, addigra tudod mit? Tehát az ásódat, ahogy akarod, vagy ahova akarod. Tehát igazából a kutyák nem ilyenek. Igen. Tehát sokkal jobban inkább el tudom azt képzelni, hogy ha mondjuk a nyílt utcán találkozom össze egy kutyával, akkor is annak, tehát látom a kutyát, velem szembe jön, és mondjuk ő általam fenyegetve érzi magát. Tehát, hogy ha már beszorítom, akkor valamilyen reakciót váltok ki ebből belőle, és akkor ebből lehet egy támadás, de alapvetően azért a kutyák nem ilyen gonoszak, meg nem ilyen... Igen, én nagyon nem szeretem, a média nagyon fel szokta kapni a kutyatámadásokat, és én borzasztóan haragszom érte, mert ugye mindig mi jön ki belőle, hogy a kutya milyen gonosz volt, ilyen gonosz, olyan mert hogy veszélyes az ember. Láncon volt, és a kisgyerek oda ment, azonnal megtámadta. Soha nem írják le a teljes szituációt, legalábbis az esetek 90%-ában. Tehát nincsen meg az, hogy milyenek voltak a körülmények, hogy a kutya be volt-e szorítva, hogy esetleg bottal fenyegették, vagy kővel megdobálták, vagy hanggal megfenyegették, hanem csak annyi van, hogy egy egyébként gyámoltalan, békés kutya egyszer hirtelen csak támadott. És azért ez valóban nem így szokott működni, mert hogy valami oka egyrészt, hogy a kutyának mindig van előjelzése. Tehát ő mindig szól először, hogy ezt ne csináld. Ezt ne csináld. Rengeteg olyan videó van feltöltve ezekre a videó megosztókra, hogy például a kedvencem idézőjelben, amikor a gyerek ül a kutya hátán, és a kutya szól már egy csomószor, hogy fáj le. Igen, erről beszéltünk, igen. 2 vagy 3 hete. Erről pont beszéltünk, amikor az volt ugye a kérdés, hogy a kutyaiskolában is, ugye, hogyha összeakaszkodnak, tehát hogy ott azért van előjele ezeknek, és arra már lehet valamilyen szinten számítani, jelzik a kutyák, és hogyha az ember egy picikét is ért ahhoz, hogy a kommunikációt megnézze, akkor ott igenis nagyon sok ilyen jelet össze lehet szedegetni, hogy a kutya próbálja akár saját magát, vagy a másikat is csillapítani az ő viselkedésével, nyalogatja a száját, meg így úgy tartja a fejét, stb. Tehát, hogy azért ezek nem a semmiből törnek elő ezek a támadások. A chatforunk eléggé aktív ebbe az ügybe. Zsolti kérdezi, hogy szerintem mindig attól függ a kutya, hogy van nevelve. Legyen az harci kutya, vagy bármi más fajta. És Góliát írta az előbb, hogy mit kell csinálni, hogyha a kutya ellened fordul az utcán. Tehát amikor betámad haza. Hát az első Zsoltinak a hozzászólására természetesen, hogyha a kutya normálisan van nevelve, akkor fajtától teljesen függetlenül abszolút normálisan tud kommunikálni kutyával és emberrel is. Tehát én azért is utálom ezt a harci kutya kifejezést, mert nálunk a sulin Bison Havanyéz, vagy Bolonyéz, most nem tudom melyik, többször harapott meg oktató, vagy bennünket, vagy akár gazdát, mint ezek a Stafford vagy Pitt jellegű kutyák, sőt abszolút nem jellemző. Nálunk például a sulin, tehát
olyan szinten gazdafüggő és szocializáció és kutya-gazda viszony függő az, hogy belekeveredik-e a kutyánk egy ilyen támadásba, hogy gyakorlatilag egy helyes tartásra, egy helyes kutya-gazda viszony az teljesen kizárható. És mondjuk ez soha nem jelenik meg a médiában, amikor ilyenekről szó van. Igen. Tehát általában a sztorinak pont az elejét lehagyják, igen. Hogy ez a kutya ez soha nem volt elvive sétálni, ez a kutya benn van egy kenelbe, egy 2x2-es kenelbe az élete legtöbb részébe. És a gyerekek nap minden, amikor elmennek a ház előtt, így van, végigverék, meg kiabálnak, meg akármi, és az a csóró kutya meg alig várt, hogy egyszer kiszabaduljon, azt egyszer visszaadhassa. Tehát ezek a körülmények soha nincsenek a médiában leírva, és tényleg mindig az jön le, hogy a gonosz kutya. Meg most az elején, amikor így beszéltük, akkor tehát a kutyák ezt egymás között azért szerintem elég jól le tudják rendezni. Tehát mi is például volt olyan, hogy nem vittük el a kutyát sétálni egy pár napig, és ahogy elkezdtünk másik kutyákkal sétálni, akik viszont rendszeresen sétáltak, teljesen látszott, hogy az energiaszint nincs egy vonalba, és a többi kutya nem is foglalkozott az én kutyámmal addig, amíg a 3 órás sétának a végén meg nem érkeztünk haza, lefáradva, szagokat fölvéve, stb. És akkor kezdtek el játszani. Mert addigra ért az én kutyám arra a szintre, hogy na most már szóba állhatunk játékügybe is, mert eddig nem voltál alkalmas rá. És ezt egy jól szocializált kutya, aki ezt érti és tudja kezelni, az simán lekezeli. Na most, hogyha 2 ilyen kutya találkozik össze, mint az enyém, hogy csak 3 napig nem sétált, és ilyen energiaszintje volt, összetalálkozik egy olyannal, aki lehet, hogy az életében nem volt még kint az utcán, azok nem fogják tudni lekommunikálni így egymás között. Igen. Vagy hát úgy kommunikálják le, hogy összeugranak. Vagy hát ugye most itt a kutya-kutya közötti harcról volt szó, de hogy az emberrel is ugyanez van, hogy Góliát pont kérdezi, hogy a múltkor is úgy járt, hogy sötét beléugrott a kutya és megkergette. Hát igen, a kergetés, pont ezt mondta a Panka, hogy ha elkezdünk futni, akkor automatikusan bekapcsoljuk még jobban a kutyába azt az ösztönt, hogy te egy zsákmány vagy, és igenis el lehet kapni. Tehát igazából pont a menekülés bármennyire is logikátlanul tűnik, de szerintem a tempót úgyse tudjuk fölvenni. Most lehet, hogy egy... Akkor van értelme, tudom, hogy itt van közel egy bolt és be tudok szaladni, vagy ott van egy... Vagy egy csivolva kerget, aki nem fog utolérni. Hát az kicsire az esély, meg abba belerúgsz, aztán szavasz. Hát jó, tehát igen, de a legtöbb esetben ugye inkább a kutya fog lehagyni engem, vagy hát akkor érdemes, hogy a közelben van olyan hely, ahol úgy be tudsz futni, hogy ahol menedéket találsz, tehát úgy érdemes esetleg elmenekülni. Hát ugye a kutyák mondjuk a fizikai ráhatásra, a hanghatásra azért van, hogy jól reagálnak, tehát van, hogy ezzel meg lehet őket tántorítani, hogyha az ember tűnik nem fizikailag erősebbnek, hanem erőteljesebb a fellépése. Csak ez azért nagyon nehéz, és azért nem tudok nektek ilyen instant választ adni, ami használható, mert nem mindegy, hogy mondjuk egy kaukázusi támad meg, egy német juhász támad meg, egy közepes testű valami kutya támad meg, egy terrier támad meg, tehát nagyon-nagyon függ attól, hogy milyen maga a kutya, mert van olyan kutya, amelyik, hogyha te visszaszólsz, és mondjuk megpróbálod elkiabálni, és elzavarni, és erőteljesebben fellépni, az felhívás kell indulra. Igen. És van olyan kutya, amelyiknél nekem konkrétan volt olyan élményem, hogy ilyen házból kirohanós kutyára sétáltam a pisztollyal, és elég volt rá kiabálni, és az a kutya a falu behúzva visszaszaladt, hogy jó, ki, akkor nem. Meg azt, hogy ez szerintem belülről kell, hogy fakadjon. Tehát most eszembe jutott Koron Gábor, aki, hát Góliát neked is ajánlom egyébként a Koron Gábor előadást, amit már így föl is írtam, hogy lesz hamarosan megint. Egészen pontosan 26-án kedden este 6 órát. Így van, és összesen 300 forint a belépő, hogyha az ember nem az alapfokú tanfolyamnak a része, tehát nem egy őrületes nagy összeg, viszont egy olyan átfogó előadása az ember és kutya viszonyáról, hogy mindenképpen ajánlatos mindenkinek végighallgatni, függetlenül attól, hogy van kutyája, nincs kutyája, volt kutyája, lesz kutyája, mert egyébként érdekes nagyon. És annyira fontos, hogy a kutya az oktatás része, azért is jön. Igen, és ugye hát Koron Gábor
ő egy jelenség, tehát azért amikor ő ott elmorogja magát a terembe, akkor ott picit megfogy a levegő. És ott azt elhiszem, hogy ő komolyan gondolja azt, amit gondol. Tehát mondjuk Kolonth Gábor összetalálkozik az utcán egy kutyával, és ő előadja azt, hogy most ő a vadállat, és mit tudom én, akkor az a kutya el fogja hinni. Na most Góriát, mi ismerünk téged, tehát te egy jámbor ember vagy, most hogyha neked mi azt mondjuk, hogy add elő, hogy te vagy a nagy kutya, és ezt így elkezded eljátszani, akkor kutya kiröhög. Mert ez, hogyha nem fakad belülről, és nem vagy annyira nagyon magabiztos, akkor még pont, hogy magam ellen is fordíthatom a kutyát. Igen, a legtöbbször inkább nem érdemes rámenni a kesztyűt, mert hogy azért ezek oktatói technikák, amiről beszélgettünk, felveszem a kesztyűt, igen. És nagyon sokszor az inkább az ellenkezőire változhat, tehát hogy pont, hogy felhúzzuk a kutyát, hogy még nagyobb legyen, vagy még durvább legyen ez a támadás. Én azt gondolom, hogy az ember normálisan viselkedik a kutyával, tehát olyan tényleg nagyon ritkán van, hogy sétálok nyugodtan az utcán, egyszer csak odajön egy kutya és meg akar enni. Igen. Lehet, hogy mondjuk én úgy érzem, hogy nem csináltam semmit, de mondjuk annak a kutyának a területén mentem át, és ez már elég volt ahhoz. Tehát valaminek történnie kell, hogy támadás következzen be, inkább ezeket el kell kerülni. Tehát meg kell próbálni úgy közlekedni, hogy semmilyen módon ne kerüljek a kutyának úgy a közelébe, hogy ebből probléma legyen. Tehát, hogy ha látok egy olyan kutyát, amely gyanúsnak tűnik, csak az, az a baj, hogy sok ember nem látja, hogy gyanúsnak tűnik. De inkább érdemes elkerülni. Hát az egyedülálló kutya, akinél nincs ott a gazda, azt akkor inkább kezeljük gyanúsként, és kerüljünk egy nagyot. Hát igen, inkább érdemesebb, mint az, hogy megkockáztatom azt, hogy esetleg probléma történt belőle, mert ha már a kutya támad, akkor már sokkal nehezebb lesz kezelni. Chatfalunkon kérdezik már többen, hogy mi a teendő, hogyha sétáltatás közben az én kutyám pórázon van, és ránk ront egy idegen kutya. Igen, ez megint egy tipikus kérdés szokott lenni. Érdemes engedni a saját kutyát. Tehát ez az egyik első, hogy az a kutya, amelyik pórázon van, az hátrányból indul. Már csak azért is, mert belegabajodnak a pórázba, meg fixálva van a kutya, tehát sem elmenekülni sem nem tud, se védeni magát nem tudja. Tehát az egyik első az, hogy nem kezdem el lecsatolgatni a pórázt, hanem rádobom a kutyára, hogy onnantól kezdve, ez két dolog miatt is jó. Ha odaszalad egy kutya hozzánk, ott még nagyon kétesélyes a történet. Tehát az vagy ismerkedik, és abból lehet egy tök jó haverkodás, vagy nyilván lehet az, hogy az agresszió miatt jön oda, de most nézzük azért mind a két irányt. Ha az én kutyám pórázon van, és ő nem jól szocializált, és a póráz összeköt minket, akkor azzal azt mondom el, hogy figyelj, mi már ketten vagyunk. Tehát szépen belevihetem a kutyát abba, azzal, hogy pórázon van, hogy figyelj, ezzel az egy kis akárkivel elbánunk itt ketten. Egy ilyen típusú kutyánál, ha elengedem a pórázt, akkor azt mondom el, hogy figyelj, egyedül vagy, abba menjél bele, amit egyedül el tudsz intézni. Ahol az esetben, hogyha az én kutyám normális, és a másik kutya akar esetleg támadni, akkor azzal viszont, hogy elengedtem a pórázt, megadom a lehetőségét arra, hogy mondjuk meneküljön. Vagy, hogy úgy tudjon manőverezni, hogy ő is teljesen szabadon közlekedik. Úgyhogy ez az egyik első, hogy elengedem a pórázt. Hát egyébként pedig itt megint ugye azt kell, és nagyon sokszor ide térünk vissza, hogy ha látom a másik kutyán, hogy problémás, akkor ott közbe tudok avatkozni, akár egy tapsal, egy rákiáltással, egy akármivel, de ehhez azt kell, hogy ismerjem a kutyák jeleit. Ugye nagyon sokszor azt mondják a gazdik, hogy nem történt semmi, csak álltak, ugye erről már beszélgettünk is, csak álltak egymással szembe, és aztán bom, összedurrantak. Hát az, amíg csak állnak, ott jelzések tömkelege megy, csak az emberek 90%, aki ebben nem jártas, az nem veszi észre. És még megvan az a szint, ahol ha gátoljuk a kutyákat, tehát semmiképpen nem nyomunk közéjük, tehát olyan nincs, hogy megfogom a saját kutyámnak a nyakörvét, és kivezetem a sztoriból, mert akkor tudni biztos, hogy ezzel szépen rá is húzom a másik kutyát az enyémre, meg mondjuk lehet, hogy meg is haraptatom a kezemet, hanem ha mind a két kutyának ott van a gazdája, és mondjuk mind a két kutya letiltható, akkor az a legszerencsésebb, hogy mind a két kutyára rászólunk, hogy ezt nem, és kihívjuk utána a történetből. Sokszor előfordul, hogy a saját kutyámat letiltom, kihívom, és ezzel a másik kutyának teret adok. Hát ez akkor szerencsés, hogyha a másik kutyát is tudják
kontrollálni a gazdái, mert hogy akkor nem kerül a saját kutyám se mondjuk azért saját tapasztalat, hogy nagyon sok esetben azért mit tudom, suliba is szokott olyan lenni, hogy ő strandon összemollannak, vagy valami történés van, akkor általában egy erőteljesebb rászólás az mind a két kutyára hat. Igen. Tehát, hogy nem csak az enyémre. Legtöbbször csak erőfitoktatás, és nem egymás harapják, csak vicsorognak, kaffognak össze-vissza. Meg hát ugye nem úgy szólunk rá a kutyára, hogy Ziára! Tehát nem így szólok rá, hanem csak oda dobok egy hét, vagy elég lesz, vagy valami, és akkor az úgy mind a kettőre hat. És akkor tehát kimozdítom belőle őket. Meg egy másik dolog ez a pórázasra, hogy pont szerintem a mostani sulinál volt olyan, hogy jöttünk a tóról vissza, és oda akartak menni a kutyák egy másik kutyához, és az a másik kutya elkezdett közeledni felénk, és én Sierrát meg akartam fogni pórázra, és már nyakörvét fogtam. És ez a kicsi oda jött hozzánk, és ez pont az a szituáció volt, hogy fogtam a nyakörvét, hogy rettentően erősnek érezte magát, és gyere, veszlek. És elkezdett morogni, pedig Sierra hát az életében nem, tehát ő azóta, amióta tavaly decemberben szocializáltuk rendesen, ő azóta minden kutyával tök normálisan kommunikál. És soha nem szokott ilyen lenni, hogy összemorrannak valakivel, és ő akkor ugye a pórázát, hogy fogtam a nyakörvét, annyira erősnek érezte magát, hogy egyből morgott. Na jó, elengedtem, mondom, jó, akkor ezt most már oldjátok meg, kommunikáljátok le, mondom, fogja meg mindenki a kutyáját szépen. Tehát nem ijedtem meg nem volt semmi, tudtam, hogy miről van szó. Tehát ez példa volt arra, hogy a legjámborabb kutyából is kihozza az állatot az, hogyha nem normális módon ugye fogjuk, meg feszül a póráz, meg a nyakörv, meg minden. Mit is mondjuk még? Közben jött valami hozzászólás még a csatán, Gábor? Érdemes, vagy említésem jött, nem. Jó, hát szóval mindig hiányérzetem van itt a kutyatámadások kapcsán, hogy jó, de akkor most tulajdonképpen mit csináljunk? Hát esetleg még ha arról tudnánk beszélni, hogy mondjuk két kutya összeugrik, és már rendes fizikális kontakt van köztük, tehát nem csak ez a kaffogunk, hanem már amikor egymásra harapnak. Amikor összefogás van, igen. Hát amikor ténylegesen meg is fogják egymást a kutyák, egyébként ez tényleg azért viszonylag ritkán fordul elő, legalábbis mondjuk ilyen kontrollált környezetben, mint a kutyaiskolában, mert ott azért általában előtte leállítjuk, meg nagyon gyorsan leveszik a kutyák, hogy nincs verekedés. De ha mégis összefog két kutya, akkor amit legfontosabb tudni azért az emberben ilyenkor hirtelen elszáll az adrenalin, és elég nehezen tudunk gondolkodni. Különösen saját kutyánkról van szó, azért abban megegyezhetünk, hogy mindenkinél az van, hogy te jó, mi van a kutyámmal, jaj. Na hát ez a legrosszabb, amit tehetünk, tehát a pánik kizárva. Mert a pánik az még húzza fel a kutyákat. Persze mondjuk ezt úgy, hogy most tök nyugodtan jönünk a stúdióban, és nincsen ilyen szituáció. De meg lehet tanulni kezelni ezt egyébként. A másik, ami fontos, hogy ha megvan a fogás, akkor nem szabad utána elkezdeni szétrángatni a kutyákat. Hát ösztönből ugye az jön, hogy megfogom és kihúzom. Na most, hogyha stabilan fogják egymást a kutyák, akkor ebből a húzásból szépen bőrszakadás fog kialakulni, ami egyáltalán nem szerencsés, mert a lyukasztott seb az egy lyuk, a tépet pedig sokkal-sokkal hosszabb, nagyobb, varni kell, vagy legalábbis mindenképpen kezeltetni kell állatorvossal. Tehát amit tudok csinálni az az, hogy stabilizálom a két kutyát, hogy ez a forgás-pörgés ez álljon meg, és az egy fogás az maradjon, és ne legyen ilyen csattogós, átfogok, és minél többet harapok. Tehát megfogom a két kutyát, stabilizálom, hogy ne tudjanak mozdulni, és hát innentől kezdve ugye az a célom, hogy engedjék el egymást. Az egyik legjobb dolog az, hogy mind a két, nyilván hátul fogom, és nem a nyakörvén, és nem közel. És nyilván itt jó, ha nem egyedül vagy. Igen. Két kutyát így németül ezt így tartasz fél óráig. Igen, tehát ez nyilván nem. Igen. Megfogod a kutyát, megfogod hátul, és fölemeled a két hátsó lábát. Ezáltal a stabilitása a kutyának az teljesen megszűnik. Beszéltünk arról, hogy egy idő után elkezd dolgozni hátra. És nem fog tudni elkezdeni menni hátra, mert fogom a hátulját. Semmi nem rángatom, hanem stabilan tartom a két hátsó lábát, a medencét, hogy a melső lábain áll a kutya. Ez eléggé bizonytalan pozíció ahhoz, hogy van olyan kutya, aki ebből már ereszt, és akkor, amint eresztett, már lehet húzni természetesen, hogy ez ne legyen az, hogy újra fognak.
És aztán hát ilyenkor jönnek a nehézségek, hogyha erre nem ereszt a kutya, akkor megvannak a különböző műfogások, hogy a golyóit már csavarja az ember, és hasonlók. Hát nyilván hát el kell odaig érni, hogy valami jó hatás érje a kutyát, amitől eresztenek. Egyébként sokszor elég mondjuk a verekedő kutyák közé egy vödör vizet önteni, és akkor az hirtelen annyira meglepi őket, hogy már van olyan, hogy a fogás előtt is, vagy akár a fogásból is kimennek ettől, hogy az hirtelen ez egy nagyon, nagyon erőteljes inger. Hozzá kell tenni, hogy a legtöbb esetben azért ezek az összemorranások nem annyira hosszú idők. Tehát most egy elképzelem a szituációt, hogy összefogott két kutya, akkor tényleg víz, akkor elcsattog valaki egy vödör vízét, mire odaér. Utána engedek, vagy nyitom a csapot, és... Igen, tehát azért ezek nem tartanak ilyen hosszú ideig. Tehát mire az ember odaérne a csaphoz, vagy valami vödör vízhez, addigra már rég vége van ezeknek a dolgoknak, mert addigra már ők is elengedték egymást, meg legtöbbször tényleg elég az, hogy az egyiket megfogjátok, és azt mondjátok, na jó van, ezt fejezd be. Igen, hát persze, hogyha a sulit nézzük, akkor általában az is elég, hogy mondjuk 2-3 oktató odadúron és oda kiállt, hogy legyen elég. Igen. És már erre ugye az azért eléggé erőteljes dolog ahhoz, hogy erre már engednek a kutyák és szétmennek. Ha nem, akkor kell a további bővészkedéssel indulni. És hát nyilván a víz is inkább a suli megoldható, ahol az itató vízek mondjuk ott állnak a vödörbe a vizek, és akkor az egyiket rá lehet önteni a kutyákra. Hát kutyasétáltató helyen ugye ez mind azért nehéz, mert viszonylag laikus, bár azért az a tapasztalatom, hogy az aktívan kutyát sétáltató gazdéknak egy idő után azért lesz tapasztalat a verekedésben. És akkor egy idő után azért sokaknak megvan az, hogy mondjuk az a rákiáltás az megvan a gazdák között is, hogy hogyan szóljanak úgy a kutyákra. Meg érdekes az is, hogy tehát verekedésnek mondunk nagyon sok dolgot, de az ilyen szájkaratékat is. Persze. Tehát nekünk is volt olyan tapasztalatunk, még Rikó, itt ami 3 hónapos volt, vagy fiatal, tehát ilyen fiatalka, hogy őt is leállította egy kutya elég keményen, de valahogy én, amikor már láttam azt, hogy ebből balhé lesz közöttük, akkor egyben biztos voltam abban is, hogy nem fogja megenni. És ez tényleg a történet az csak annyiról szólt, hogy lefogta, és nyitott szájjal ott morgott meg, de semmi harapás nem történt, semmi fogás nem történt. Tehát igazából ezt is azért tudni kell fölismerni, hogy mondjuk az egyik kutya nagyon szemtelen, és a másik leállítja, és az viszont jogos. Tehát, hogy hát ez nem agresszió. Igen. Kutya kommunikáció. Ez teljesen, és ez meg már tapasztalatfüggő szerintem. Tehát a második óránk is. Zenéljünk egy gyorsan. Ja. Az aktualitásokat azért mindenképpen beszéljük meg, mert többször előkerült, hogy indul a következő tanfolyamunk. A műsoridő alatt jött még egy jelentkező, úgyhogy köszönjük szépen, majd fogok kérni mindjárt e-mailt, amint hazaértem. Tehát az alapfokú tanfolyamunk október csodát. Soká lesz, valahogy kibírjuk a nyarat. Ajaj. Szóval november 23-án szombaton fog indulni. Jelentkezni a honlapon keresztül lehet. kutyasuli-szeged.hu honlapon van egy jelentkezés menüpont, és értelemszerűen ki kell tölteni a jelentkezési lapot. Erre fog menni egy e-mail, amiben minden részlet benne van. Ez az első szűrés. Aki nem tudja kitölteni, az... Szerencsére nem szokott ilyen lenni, de egyébként volt már olyan gazda, aki telefonon jelentkezett, és felírtam az adatokat. Az adatokra egyébként azért van szükség, mert a vizsgára azért jelentkezni, meg vannak a keretek, amilyen adatokat le kell adnunk a vizsgához, úgyhogy ezért is ilyenkor sokkal egyszerűbb, mert összegyűjtjük, és akkor megvan. A másik, ami miatt érdemes e-mailbe jelentkezni, és jó, hogyha tudjuk a gazdéknak az e-mail címét, mert a tanfolyam során minden héten van egy összefoglaló az adott hétről, amivel segítünk egy picit feleleveníteni, mert különösen az elején a tanfolyamnak azért elég sok az elmélet, és azt gondolom, meg az volt a tapasztalatunk, és azért is kezdtük el egyébként tavaly ősszel volt az első ilyen tanfolyami tudástár blokk, amit kiküldtünk, akkor írtuk meg a Szabolcsról ezeket a tudástárakat, hogy elég nehéz visszaemlékezni arra sok minden elméletre, amiről beszéljünk a suliban, mert azért figyelni kell a kutyára, figyelni kell az oktatókra, meg a játékok, meg a gyakorlás, meg a klikker, meg minden. Tehát az volt a jellemző, hogy a csomó része igen, nem volt meg. És ezért is szoktuk begyűjteni az e-mail címeket, hogy a tanfolyami tudástárakat ki tudjuk küldeni. Tehát október
Törjék meg a fejembe ezt az októbert, mert hogy november, még mindig november 23-án tanfolyam kezdés, délelőtt lesz a tanfolyam, de ennél konkrétabbat nem mondok, hogy aki jelentkezni szeretne, az jelentkezzen inkább, mert az ugye elég nehézkes, hogyha odaállítanak olyan kutyák, akiket nem számoltunk bele a rendszerbe. Ugyanis mindig úgy szoktuk összeállítani a tanfolyami csoportokat, hogy megfelelő oktatói létszám legyen. Na most, hogyha nem számolunk be több kutyát, akkor nem tudunk annyi oktatóval készülni. Alapvetően úgy csináljuk, hogy amikor tanfolyamindítás van, akkor szinte az összes oktató, aki a sulin van, él és mozog, az ott van. Már csak azért is, mert ugye a suli úgy van felépítve, hogy nagyon sok a betanuló oktató, most is több oktató, betanuló oktatótól hallottam, hogy fog jönni a tanfolyamindításra, mert hogy hát ez az egyik legizgalmasabb pontja a tanfolyamnak, és hát meg kell mondjam, hogy én mindig iszonyat ideges vagyok. Tulajdonképpen nem is jó szesz, hogy ideges, hanem olyan adrenalin ez az egész, hogy fú, ezek a kutyák, és hogy lesz, és mi lesz, és nagyon érdekes a résztvevőknek, meg a vizsga az ilyen, ahogy közeledik a vizsga, akkor terítődik adrenalinnal az agyunk. Igen, az a másik nagyon izgalmas pont egyébként, amikor még a lábujjammal is szorítok, hogy sikerüljön. Egyébként meg azon meg voltam lepődve teljesen, amikor mi jártunk az alapfokra, hogy az oktatók mondták, hogy annyira idegesek, te minek vagy ideges, hát én vizsgázok meg az összes többi. Igen, hát azért ugye ez nyilván mindig úgy van, hogy egy picit az oktatóra is egy tükör, az, hogy egy csoport hogyan vizsgázik, meg hát megszeretünk benneteket. Tehát az a durva, hogy ahhoz a 7 hét azért elég hosszú idő, hogy ez a csapat összeszokik. És fú, de sokszor volt az, hogy de csak ezzel a csoporttal még hagy maradjunk együtt, és hogy milyen jó lenne, és hát azért nagyon fájdalmas. Tehát persze van, amikor annyira nem alakul ki szoros kötődés, de van olyan csoport, ami nagyon-nagyon rossz, hogy véget ér. Alapvetően azért azt lehet mondani, hogy a jó ismerettség meg a jó kapcsolat azért megmaradt. Tehát én ezt tapasztalom most is, hogy az alapfokosokkal most jó, nem járunk össze, de például kutyás sétákra azért szoktunk találkozni, meg hogyha összefutunk, akkor azért csak tudjuk egymásról, hogy na, mi van veled. Tehát azért ez szerintem nagyon jó, és tényleg nagyon jó összekovácsoló ereje van ennek a 7 hétvégének, ami ott végig megy. Meg én nem tudom, én csak pozitívat tudok róla mondani. Tehát emberileg is nagy élmény volt, főleg amikor az ember már úgy kicsit kezd oldódni, meg néha kicsit fáradtabb, akkor már annyit nevetünk, hogy tényleg egy élmény. Igen, hát azok az emberek, akikkel még én jártam az alapfokot, egy csomó embert ismerek még mindig belőle, pedig hát én így a Pestre jártam, tehát azért az összejárás az eléggé nehézkes. Aktualitásokra visszatérve, a másik, hogy emlegettük ma már többször, hogy ismét lesz Korom Gábornak az előadása. Ez november 26-án kedden lesz, most nem szerdán, hanem kedden kivételesen. Tehát november 26 kedd, este 6 órakor a Vadasparkban. Ugye megint van ez a speciális belépőjegy, a 300 forintos, amivel be lehet jönni a Vadasparkba. Természetesen ez egy kutya nélküli előadás. Viszont lesz kutyás bemutató előtte. Lesz kutyás bemutató előtte. A macskás közegben nagyon szeretjük ezt a bemutatót, és ami még fontos, hogy ne 6 órára érkezzenek a résztvevők, az érdeklődők, hanem 5 órától kezdve ezzel a jeggyel már be lehet menni a Vadasparkba, és azért fontos, hogy ne 6 óra 00-kor legyünk a pénztárnál, mert hogy még hátra kell sétálni az oktatóközpontban. Igen, az egy jó kis séta. És hát igen, ez egy kellemes séta, az oroszlánok előtt itt el lehet sétálgatni, meg egyébként nagyon, már hát mondjuk... Vannak fókák. Mondjuk addigra már is sajnos. De egy kicsivel azért érdemes korábban érkezni, mert különben vagy lemaradunk a kutyás bemutatóra, egy picit mindig szoktunk várni, de azért olyan nagyon sokat nem tudunk. Viszont azt hallottam, hogy képzeld, az oroszlának a tapintása durva. Próbáltad már? Nem. Még egyáltalán nem is kívántam tapintani az oroszlánt. Beszéljünk még egy aktualitásról, hogy vannak sötét emberek az éjszakában. Tehát, hogy... Igen, láthatósági, de még szeretnék valami sulis aktualitást, mielőtt a Gábor az utolsó utáni témánkat még bedobja, hogy készülünk ezt is, de ezt is említettem már így az adás közben, hogy egy új csoportot szeretnénk indítani. Ezek a kis felnőtt, nagy kamasz kutyáknak szeretnénk körülbelül úgy, hogy a 7 hónapos korát már betöltött, és egy másfél éves koruk, tehát azoknak a kutyáknak, akik testben már felnőtt méretűek, de agyban még nem, és ez nem
nem butaságot, vagy nem gyerekek, hanem egyszerűen még azok a gyerekek, akiknek a tanfolyami plusz terhelés már sok lenne, és megterhelő lenne. Ezeknek a kutyáknak szeretnénk egy kamaszcsoportot indítani. A rendszere hasonló lesz, mint a kölyök suli, tehát egy héten egyszer egy órás foglalkozás lesz a kamaszcsoporté, viszont egy nagyon jó kis tematikát állítunk éppen most össze, tehát ez most folyamatban van, és tematikában is az óvi, vagy a kölyök suli és a tanfolyam között lesz egy kicsit a gátolhatóság, oldhatóság, zsákmányjátékok, egy városi séta lesz benne, tehát egy terepfoglalkozás, ami ugye benne van a tanfolyami tematikában is. Tehát elég sok minden oldalról, egy kicsit a tanításba is belenéztünk, egy kicsit a viszonyrendezésbe, tehát a szabályfelállításba, hiszen ugye fél éves kortól már azért a szabályokat érdemes beletenni az életünkbe. Tehát ezekre a szeletekre lehet majd számítani ennél a kamaszcsoportnál. És még a novemberi hétvégig, tehát ha jól emlékszem, nincsen előttem naptár, hogy nem a mostani hétvégén, hanem a következő hétvégén fog indulni. Jelentkezést majd fogunk kérni, tehát nem ilyen beeséses alapon lesz, mint a kölyök sulinál, hanem előre kell majd jelentkezni, hogy itt is szintén tudjuk számolni a létszámra. És hát ez azért izgalmas, amikor egy új csoportot indítunk be, az mindig egy csomó új tapasztalatot jelent. De olyan szinten azért az is nyitott lesz, mint a kölyök suli, tehát hogy oké, be kell jelentkezni, de nem annyira zárt, mint mondjuk egy alapfokú tanfolyam. Annyira nem zárt, de azért zártabb, mint a kölyök. Azért igen, ugye azt kell tudni, hogy ezek a kutyák már azért egy kicsit felnőttesebben reagálnak az újonnan érkező kutyára, és azt azért a kölyök sulin is lehet tapasztalni, hogy aki késik, az újonnan beérkező kutyát azért mindig nagy ellenáll fogadják a többiek. Na most itt azért már a rangsor jobban bele fog szólni ebbe a csoportba, ebbe a kamaszcsoportba. Tehát az a kutya, aki mondjuk egyszer csak beesik, és nem folyamatosan megy végig, egy 6 hetes turnust szántunk egyébként, tehát hogy 6 egymásra épülő foglalkozásról van szó. Az a kutya, amelyik csak egyszer beesik, annak sokkal nehezebb dolga lesz. Tehát, hogyha nem is lesz ez teljesen ilyen betonba öntött, hogy na most ez a 10 kutya jár mondjuk ebbe a kamaszcsoportba, azért olyan nagyon nagy mozgásra nem lesz lehetőség. Én azt gondolom, de mivel ez most az első ilyen lesz, tehát ez egy próba történet lesz, de azt gondolom, hogyha mondjuk közben a kölyök suliba valaki megérik arra, hogy inkább a kamaszcsoportba kellene, akkor ott egy erős mérlegelés alá fog esni a történet, hogy mivel teszünk jobbat, hogyha ő most még marad, és majd a következő kamaszcsoportos turnusba kerül át a nagyobb csoportba, vagy hogyha most így folyamatába bekerül, ezt szerintem a gyakorlat fogja majd kihozni, meg hát kutyánként azért lehet, hogy sok minden változni fog. Igen. Ennyi aktualitásunk van. Nem tudom, hogy időben... Ügyeletet még mondjuk el. Ügyeletet elmondod? Elmondhatom. Elmondod neked, nyomtattam neked. De rendes vagy. Eddig ugye Kókai Károly volt, most hanyadika van, 18-a van pont, és akkor úgy van, hogy 22-től 25-ig, tehát ez a hétvégétől elé föl, mert most találtam egy másik oldalt, ahol az egész hónap föl volt írva, és ők pontosították egy kicsit az ügyeleteket, tehát az úgy van, hogy péntek este 22 órától, 20 órától, hétfőn reggel 6 óráig, illetve az összes estén 20 órától másnap reggel 6 óráig. És a következő ügyeletes dr. Krajcsovics László lesz, akinek a telefonszáma 30-as 275 38 14-es, amit ki is írunk a chatfalra, és majd a Facebookra is földesszük. És szerintem a következőt ezt nem is mondom még. Krajcsovics. Igen, ő még korai. Tehát most dr. Krajcsovics László lesz az ügyeletes. Jó. Most került föl éppen a... Így van, chatfalra, távolról voltából fönt is van. És hát az orvosi perceket szerintem most következőre hagyjuk. A következő adásra. Igazság szerint az orvosi percekben is egy fontos témát akartunk megbeszélni, csak kicsit hosszabban, és azért ez átkerül inkább a jövő hétre, mert azért elég fontos, annál fontosabb, hogy túlszaladjunk rajta 2 mondattal. Tehát várunk benneteket jövő héten is. Így van, és várjuk a véleményeket, hozzászólásokat, kérdéseket,
akár a Facebookon, akár üzenetben is, vagy a Barbinak, vagy nekem nyugodtan jöhetnek, hogyha bármi észrevételetek van. Csatlakozzatok a csoportunkhoz, adjatok hozzá embereket, és lájkoljátok a rádió Facebookos oldalát is. Várjunk benneteket jövő héten hétfőn. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!